Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Egy rövidke előadást fogok tartani az MA történetéről, de azt mondták, hogy előtte be kell mutatkozni, mert van, aki nem ismer. Még ha ez felháborítós az én kis életemben. A hivatalos papírok alapján engem Kis Péternek hívnak, de a szakmában Pepe néven vagyok elterjedt, vagy elismert, vagy hírhedt. Világítás technikával foglalkozom. Azt szoktam mondani, hogy közel 30 éve, aztán később azt mondtam, hogy bő 30 éve, miközben kiderült, hogy 2025 van, tehát most már 35 éve. Volt szerencsém nagyon sokféle fénypulttal foglalkozni, sokáig ETC pultoknak voltam technikai szapportja, illetve most már bő 10 éve, ezt a számot sem tudom pontosan, MA Lightinggal foglalkozom, én vagyok a technikai szapport, illetve a konzol tréner oktató ennél a cégnél, illetve hát a magyarországi forgalmazónál is ezen keresztül a magyarországi ügyfeleknek a technikai közszolgálással foglalkozom. Gondolkoztunk sokat, hogy milyen előadást tartsunk ezen a mai napon. Nem szeretnénk belefutni pultoktatósos varázslatokba, illetve száraz technikai vagy marketing paraméterekbe, úgyhogy a pult gyártójának a történetéről egy rövid összefoglalószerű történetet fogok közzétenni, illetve az néha megszaggatom magam különböző belső kis sztorikkal. Hogy hogyan is kezdődött az MA Lighting, majd nyomkodnunk ezt a gombot, úgyhogy ide fogok állni, és kitakarok ezt-azt. 1983-ban alapította ezt a céget egy német úriember, akinek a neve, illetve a nevének a monogramja azóta is ott van itt minden egyes pulton. Mihály Ladanau alapította a céget, és az MA ebből az névből adódik, illetve vált közismert, illetve most már szinte világszerte ismert márkanévvé. Sokféle pultot kezdtek el ők a kezdeti időkben építgetni, az ő kis haverjával. Ennél a pultnál kisebb pultokkal kezdték, de ez az első olyan nagy fénypult, amivel egyrészt kiléptek a nemzetközi piacra, másrészt LCD-nek hívták ezt a pultot azért, mert már pici LCD kijelzők jelentek meg rajta. És akkor gyorsan félbe is szakítom magamat. Nem tudom, mennyire foglalkoztok ti fénnyel. Látom, hogy van, akik egész korai időszakoktól kezdve is foglalkozhatnak, és vannak egészen fiatalok. Az egészen fiataloknak furcsa lehet ezeknek a dolgoknak az emlegetése, hogy LCD képernyő jelent meg egy fénypulton, és lesznek még tovább ilyen dolgok. Ez a cég nagyon régóta foglalkozik ezzel, és nagyon a mélyéről kezdte ezt a dolgot. Iparági szabványá vált egy csomó olyan megoldás, amit ők tettek ki először a fénypultokra, és ma teljesen természetesnek gondoljuk, hogy ezek a dolgok vannak. Kellett hozzá egy ilyen cég, hogy ezek a dolgok nekünk természetessé válhassanak. És egy ilyen dolog ebben az, hogy LCD kijelzők jelentek meg a potik alatt, és lehetett látni, hogy milyen érték fog megjelenni a pulton. Ez ma egy vicc egyébként tényleg. 92-ben megjelent a Scan Commander nevezetű pultjuk, ami erősen szakított az addigi minden egyes csatornához, minden egyes potméter kell, hogy tartozzon filozófiához, hanem elkezdték a robotlámpákat, az akkori egyébként borzasztó egyszerű robotlámpákat paraméter alapján kezelni, és a paramétereket változó eszközökön keresztül elérhetővé tenni. Őnáluk jelentek meg ezek a ma már minden pulton megtalálható paraméterkerekek, illetve a programozási filozófia is elvált attól, hogy egy-egy jelbe minden egyes csatornát el kelljen menteni, illetve megjelentek olyan megoldások, amiket ma már szintén természetesnek veszünk, palettákon keresztül lehetett paramétereket rögzíteni, letárolni, illetve visszahívni a pultról. A Scan Commander szoftverben jelentek meg a robotlámpákra vetítve ezek a lehetőségek először 92-ben. Van, akit nem is ért még 92-ből. Én is éppen, hogy csak. Megjelent 97-ben egy óriási pulttal a Grand MA. Ekkortól hívják Grand MA-nak ezt a pultot, mert ez egy nagy MA pult az előzőekhez képest. Nagyon sokféle új dolog jelent meg. Olyan dolgok is, amik később etalonná váltak. Tehát viszonyítási pont lett a Grand MA pult nagyon sokféle szempontból. Megjelentek a motoros potméterek. Ebben az időszakban még a hangpultokon is nagyon ritkán voltak csak motoros potméterek, nemhogy fénypultokon. Érintőképernyős, színes érintőképernyős monitorok jelentek meg, mert érintőképernyő már néha volt egy-egy pulton, de még ilyen LCD felület volt, amit lehetett nyomkodni, itt már színes érintőképernyő jelent meg. Illetve ezen a pulton már volt hálózati kommunikáció, ami még szintén nem volt bevett szokás az akkori fénypultokon. És a másik nagyon érdekes dolog, hogy ebben beépített szünetmentes tápegység volt. Az első olyan pult, amiben ezt beletették, azt az MA találtak, hogy ez milyen jó ötlet, és aztán nagyon sokan átvették tőle.
Ja, és hogy merevlevezes adattárolás volt, ami szintén ebben a korban még lazán floppy lemezekre mentegettünk pultokról, sőt, még lehet, hogy ebben az országban még voltak magnókazettás rögzítési megoldások, és nyugaton az annyira nem volt elterjedt, de hogy a merevlemezes tárolás ezekben a pultokban jelent meg először úgy, hogy nagy mennyiségű adatot lehetett a pulton magán tárolni, nem kellett külső adathordozót bevetni ehhez. A 2000-es évekre megjelentek ehhez a pulthoz tartozóan további fejlesztések. Megjelentek kisebb méretű pultok, ennek elsősorban üzleti okai voltak, illetve megjelentek ilyen pici, itt alul középen láttuk ilyen pici repeater visszajátszó pultok, amik a fix installokban üzemeltetett világításvezérléshez voltak. Tulajdonképpen újdonságok, addig ilyesmivel nem nagyon foglalkoztak, illetve nem foglalkoztak azzal, hogy egy nagy pulton megírt szoftver tudjon futni egy egészen pici visszajátszó egységen is. Az EMMA ebben is úttörő volt tulajdonképpen. Ezekkel a pultokkal lehetett először hálózatban kommunikálni egymással, a pulttal, tehát már nem csak az adat kiküldésére, hanem a pultok közti adatszinkronizációhoz is lehetett hálózati megoldásokat találni, és így nagyon magas adatbiztonságot, illetve nagyon magas előadásbiztonságot tudtak elérni ezekkel a pultokkal. 2002-ben jelent, most már kiállok ebből a képből, hogy lássátok ezt a gyönyörű PDA-t. 2002-ben jelent meg először egy távirányító lehetősége ez a pulthoz. Azt hozzá kell tennem, hogy ebben a korban meglévő pultokhoz is voltak már távirányítók, csak ilyen hosszú kábeles, tulajdonképpen kiterjesztett nyomógombokon keresztül lehetett pultokat távvezérelni, illetve volt már, azt hiszem az ETC-nek volt már infrás távirányító, ami szintén elég komoly kapcsolatra volt szükség. Az EMMA-nál a PDA, nem tudom, tudjátok, mi ez a PDA, az tulajdonképpen személyi számítógépnek neve, hordozható személyi számítógépnek definiálták akkoriban. Egy azon futó szoftver és rádió adatkommunikáción keresztül lehetett távirányítani pultot. Ezen már szintén mosolygunk egyébként, de egy óriási lépés volt fölfelé. Ugyanebben az időben jelent meg a pulthoz egy 3D-s megjelenítő szoftver, ami a tervezés és a megjelenítés határán billegett, de már valós idejű vizualizációt biztosított a pulthoz, tehát már lehetett tervezésre használni úgy, hogy nem kellett külön kirenderelgetni a képet, hanem abban a pillanatban rendelkezésre állt a kép. Ebben az időben az Evolite-nak voltak már ilyen pálcika jellegű, valós idejű megjelenítői, de ilyen grafikus szintű ebben az időben valós idejű még nem nagyon volt. 2004-ben még összébb mentek a pultok, megjelentek ezek a nagyon pici mikropultok, illetve a új szoftverrel megjelentek olyan adatkommunikációs eszközök, amivel fel lehetett tornászni 64 DMX univerzumra ebben a korban, ezért ez csillagászati összegnek számított, csillagászati számnak számított a vezérelhető csatornák számát, illetve megjelent az első ON-PC szoftver, ami is egy számítógépen futtatható, a pulttal azonos technikai tudással, illetve szoftver tudással rendelkező kiegészítő, amin az első pillanatokban még csak gyakorolni lehetett, de rá egy fél évre már úgy adták ki, hogy már képes volt kommunikálni a pultnak a szoftverével, és onnantól kezdve tulajdonképpen a ma már megszokottnak nevezhető adatkommunikáció futott az ON-PC szoftveren is. 2007-ben lett az első, akkor most első Grandemának hívjuk, de akkor még csak simán Grandemának hívták, mert nem volt második. Az utolsó komolyabb fejlesztés, az összes termékre megjelent egy új szoftverfrissítés, kibővítették a kezelhető paraméterek számát, de a 64 DMX univerzum az maradt egyébként, illetve megjelentek saját dimmer eszközök, illetve a hálózati kommunikációs eszközöknek is bővíthetővé váltak, skálázhatóvá vált az, hogy egy adott rendszert milyen teljesítményre raknak össze. Ez a korábbi verzióknál nem volt, oda tettél mellé egy eszközt, akkor az ugyanazt tudta. Az új switcheken, illetve az új nódokon keresztül már lehetett skálázhatóvá tenni ezt az egész vezérelt kapacitást. 2008-tól tudjuk, hogy van Grandemá 2, addig ugye csak sima Grandemá, ott megjelent a második pult generáció tulajdonképpen. Óriási lépés volt, rengeteg olyan felhasználó visszajelzést építettek bele az új szoftverbe, ami az egyesbe hiányzott, vagy nem egészen úgy működött, ahogy a felhasználók szerették volna. A pult családváltását elsősorban az okozta, hogy az egyesnek a hardverére már nem tudtak újabb szoftvereket tölteni, mert az eszközök, a processzor teljesítmény, illetve a memória bővíthetősége vagy bővíthetetlensége okán már nem futott volna erősebb szoftver az egyes fizikai hardveren.
Itt nagyon nagyot léptek, nagyon erős gépeket tettek bele. Ebben a pultban jelent meg először az a megoldás, hogy több számítógép dolgozik bent a pulton belül, és ők osztják szét egymás közt a feladatot. Különböző feladatrészeket csinál egy-egy számítógép, és így nagyon erősen megbővült a kezelhető paraméterek száma. Egy nagyon erős vasat kapott az új pult, de az MA lehetővé tette, hogy az első szoftver, az egyes szoftver is fusson még a kettes hardveren, tehát akik az egyes szoftverben írtak dolgokat, azok a kettes pulton is tudták használni a meglévő előadásaikat. Ez a mostani generációváltásnál is ugyanígy lehetőséget biztosítanak rá. Egyszerre jelent meg egyébként, tehát az egyesnél ugye szép lassan építgették fel a brandet, a kettesnél egyszerre jelent meg egy teljes komplett pultcsalád, full size-zal, light-tal, kisebb pultokkal, illetve a hozzátartozó kiegészítő eszközök is egyszerre jelentek meg. Tulajdonképpen egy komplett pult család lépett a piacra ebben az időben. Sokkal nagyobb vezérlési kapacitás volt, már 256 darab DMX univerzum vezérlésére képes ez a rendszer. Ahhoz, hogy ezt teljesen ki lehessen használni, ahhoz processzoregységeket kell szépen egymás mögé föltenni. Ezeken keresztül szintén skálázható az egész rendszer teljesítménye, ahogy azt az egyes szoftvernél, vagy az egyes pultnál később megoldották. 2009-ben jelent meg az MA első saját videóvezérlő rendszere, ugye ekkor jelentek meg, illetve egy ideje már akkor a piacon voltak a LED falas megoldások, illetve a pixel vezérel és a pixel mapping vezérlése elég komoly igény jelentkezett. Belépett az MA erre a piacra is, és a saját pultjaihoz saját pixel mapping vezérlőket, illetve videóvezérlő egységeket jelenített meg. Egy közepes kategóriában ezek bőven használhatóak voltak, csak ugye iszonyú sebességgel haladt el emellett a videó iparnak az igénye tulajdonképpen, úgyhogy egy bizonyos korlátok között ez nagyon jó használható volt, aztán később kiderült, hogy olyan sebességgel nőnek a dolgok, hogy emellé már ezek a rendszerek valószínűleg nem lesznek elegek. 2011-ben megjelentek az ON-PC megoldások, ugye az egyeshez is megjelent a nagy pult megjelenése után sokkal. Ezzel egy olcsóbb lehetőséget értek el. Ugye nagyon drágának tartották az MA pultokat akkor. Amikor megjelent a kettes rendszer, akkor elég komoly anyagi lépés is volt fölfelé az MA részéről, és a piacon ez, hogy mondjuk azt, problémákat okozott. Így aztán megjelent az MA ON-PC Command Wing, illetve ehhez egy Fader Wing is, amivel összesen 2048 csatornát, tehát mondjuk 4 vonalnyi paramétert tettek elérhetővé, de jóval alacsonyabb áron, úgyhogy a belépő szinten is sikerült elég komoly felhasználói réteget megfogni ezzel, illetve felületet biztosítottak arra, hogy akik ezen megtanulnak, azok később majd fognak tudni a nagyobb pultokon is dolgozni, mert a szoftver teljesen azonos, tehát ugyanaz a szoftver fut az ON-PC-s rendszeren is, ugyanazokkal a megoldásokkal, ugyanazokkal a dolgokkal, mint a nagy pultokon. 2014-ben a hálózati eszközök jelentek meg, illetve hát nem csak a hálózati eszközök jelentek meg, hanem komoly frissítés jelent meg a rendszer sebességének a növelésére. Az új nódokon már nagy sebességű adatkapcsolatot is elérhetővé tettek, illetve a nódok fizikai kialakítása, illetve menedzselhetősége változott. A korábbi nódokat is lehetett a pulttól menedzselni, de az új nódoknak már sokkal több beállítási lehetősége vált elérhetővé a vezérlő pultnak a szoftverén keresztül. Megjelent 2015-ben egy DOT2 névre hallgató kis pult család, ez egy picivel fölé volt pozícionálva az ON-PC-nek, azzal a jelentős különbséggel, illetve több jelentős különbség, de az egyik jelentős különbség az volt, hogy ebben már beépített számítógépek vannak, tehát nem kellett egy külön számítógépet vagy laptopot vinni magunkkal, hanem bele volt építve a számítógép a pultba magába. Voltak picike kis érintőkijelzői, hát ezt én egérmozinak szoktam, annyira picike volt szegény, illetve egy újabb, egyszerűbbnek nevezett szoftver jelent meg DOT2 néven. Sajnos nem teljesen volt kompatibilis az MA2 szoftverével, és ez a felhasználókban elég komoly problémákat okozott, illetve az adatkommunikáció szintjén sem volt teljesen kompatibilis a kettes rendszerrel. Így egy olyan résbe sikerült beszorítani ezt a pult családot, amelyik rés egyre szűkült, és néhány év múlva ki is múlt, tehát a DOT2 fejlesztését le is állították később, mert okafogyottá vált tulajdonképpen. Ehhez is megjelent egyébként nód, kiegészítő wingek és különböző kiegészítő eszközök. 2015-ben jelent meg az MA-nak a saját switche,
ugye a nagy hálózatoknak az üzemeltetéséhez szükséges eszközök, ezen optikai kapcsolatok is elérhetőek, illetve annyival tud többet, mint egy átlagos commerce kereskedelmen kapható switch, hogy ez a pultról keresztül, a pult szoftverén keresztül menedzselhető, egy nagyobb adatbiztonságot tesz lehetővé, cserébe csillagászati ára volt, úgyhogy ennek a elterjedtsége is elég csekélynek nevezhető, de ettől ez egy nagyon jó eszköz egyébként. 2018-ban, 10 évvel egyébként az MA2-es hardware megjelenése után a piacra lépett az MA3-as pult, ami újra nagyon erős hardware fölfelé lépést jelentett, új kezelőfelületet, új szoftver jelent meg, és ahogy a korábbi lépésnél itt is elérhető maradt az MA2-es szoftver. Ez 10 évvel jelent meg az MA2 hardware után, tehát 10 évnyi idő alatt fejlődött folyamatosan a kettes környezet, a pult és a szoftver is, és erre érkezett meg 2018-ban a 3-as. Talán kicsit korábban, mint ahogy erre igazán szükség lett volna, legalábbis a felhasználói oldalról. Az igazi színrelépését az okozza, az lendítette előre, hogy nagyon megnövekedett a távol-keleti hamisítványoknak a piaci részesedése. Tehát már a piaci oldalon is érezhetővé vált, hogy az EMMA-nak az egyébként drága cuccait elkezdték lopni a távol-keleti népek, és nagyon sok helyre törtek be, már nem csak távol-keleten, hanem Európában is kezdtek megjelenni ezek a pultok, és komoly piaci hátrányt okoztak. Egyrészt ugye anyagi szempontból, mert hogy ugye az EMMA nem tudta eladni így a saját pultjait. Másrészt technikai szempontból is, mert a lopott programok, illetve a Kínában összerakott hardverekkel elég komoly megbízhatósági problémák jelentkeztek, és mivel a kínai fél nem nagyon ad technikai támogatást ezekhez az eszközökhöz, ezek a problémák az EMMA-nál jelentek meg. Tehát engem is hívogattak elég gyakran olyan emberek, akik egy kínai pult mellett átsorogtak, és valamiért nem működött nekik. És ezeknek az embereknek kellett volna segíteni úgy, hogy nekünk semmilyen anyagi érdekünk nem fűződött ahhoz, hogy őnek is segítsünk. Meg ugye ez jogi szempontból is elég ingoványos terület, gyakorlatilag lopott eszközökkel dolgoznak ezek az emberek. Az ellophatóságot az EMMA úgy oldott, a kettes hardwareben Asus alaplap futott egyébként, az Asus alaplapba dugott hardware kulcson keresztül azonosította a rendszer, hogy milyen pultról van szó, és ennek a hardware kulcsnak a feltörése nem okozott túl nagy problémát a kínai testvéreknek. Ezért az EMMA azt gondolta, hogy nagyobbat kell lépni ahhoz, hogy ez a probléma még egyszer ne fordulhasson, vagy legalábbis egy kicsit hátráltassák ezt a problémát. Az EMMA vett egy saját alaplapgyárat, és saját maga gyártja az alaplapokat az új 3-as pultokhoz. Az alaplapban már bele van integrálva ez a hardware kulcs tulajdonképpen, olyan mélységben, hogy az alaplap tudja, hogy milyen pulthoz készült, milyen pult verzióhoz készült, annak mi a szériaszáma, és így tovább, és így tovább. Tehát az ellophatóságát elég komolyan sikerült meggátolni. Ezzel egy újabb problémát húzott magára az EMMA, mert az alaplapgyárnak a gyártási kapacitása határozza meg azt, hogy mennyi darab pultot tud előállítani a cég. Nem lehet kiszaladni a sarki boltba és venni még 30 Asus alaplapot, mert egyszerűen nem fog vele működni. És a szervizelhetőségét is ez behatárolja egyébként a rendszernek. Viszont, mondtam ezt egészen tavalyig, nem sikerült ellopniuk a kínaiaknak ezt a rendszert. Most az izén már láttak hamisított 3-as felületű, tehát 3-asnak látszó kínai pultot, amin a 2-es szoftvernek egy eléggé körbe bicskázott változata futott. Nem tudjuk, hogy milyen megbízhatóságon, még nem jelentkeztek ilyen jellegű problémák nálunk legalábbis, de egészen eddig az évig, 2018 óta nem sikerült a kínaiaknak ezt a lépést megugraniuk. 2018-ban megjelent a pult a 3-as szoftverrel, és a 3-as szoftver akkor még eléggé nem volt kész, és ez problémákat okozott szegény felhasználóknak. És elég hosszú idő telt el addig, amire a 3-as szoftver elérte azt a szintet, hogy most már jó pár éve egyébként már nagyon éles koncertkörülmények között is megállja a helyét. De mivel eltelt egy elég hosszú idő ezzel kapcsolatosan, így az EMMA elengedte azt a korábbi filozófiát, hogy le fogják szedni a 2-es szoftvert majd a 3-asról, hanem továbbra is engedik. Mind a két szoftver futtatható a pulton mind a mai napig, és a frissítésekben is benne lesz mindig a 2-es szoftver, tehát már nem fogják rá kényszeríteni a felhasználókat, hogy mindenképpen a 3-ast használják. Van választási lehetőség ezen a pulton, a 2-es és a 3-as szoftver is futtatható. Ez ugye a 2-es szoftverhez egy külső 3D megjelenítőt lehetett csatlakoztatni laptopon, vagy külső eszközön keresztül. A 3-as szoftverben már benne van integrálva
a pultba a 3D megjelenítő. Ugye a hardware sokkal komolyabb technikai képességekkel rendelkezik, így nem jelent neki problémát megjeleníteni 3D-s részt. Illetve megoldották azt is, hogy az új 3-as szoftver nagy mértékben olvassa a 2-es szoftverben megírt show-fájlokat, elég nagy mértékben vesz át tőle adatokat, nem kell újraírni tulajdonképpen a 3-as szoftverben, a korábbi 2-es szoftverben megírt előadásfájlokat, illetve támogatja az új GDTF file formátumot, és ezen keresztül is lehet akár 3D tervezéshez, akár pedig az eszköz exportáláshoz, importáláshoz felületet használni. Tehát sokkal szélesebb a elérési lehetősége az új szoftvernek. Ezt a 2-es sajnos nem tudja. 2020-ban jelentek meg ugye ugyanazok az on-PC-s megoldások tulajdonképpen, mint amit az 1-es, illetve a 2-es hardware-nél is láthattunk. Ugyanúgy megjelent egy Command Wing, ugyanúgy megjelent a hozzátartozó kiegészítő eszközök jó része. A 3D megjelenítő képességet is beletették az új szoftverbe. Ugye a on-PC-s szoftver környezet az elsősorban Windows-on, illetve OS X-en fut talán, vagy Macintosh-on is most. Az a lényeg, hogy megoldották azt, hogy a 3D ugyanúgy bele tud kerülni a fő szoftverbe, nem kell külső szoftverként futtatni, mint ahogy a főpulton is fut. És akkor néhány szót a paraméterekről. 2-es módban, illetve 3-as módban futtatható a pult. A pult fizikai kiépítés az pontosan ugyanaz, tehát ugyanazokat a hardware eszközöket fogja használni, de különböző paramétereket tesz elérhetővé 2-es, illetve 3-as módban, és ez egy komoly marketing fogás tulajdonképpen. 2-es módban egy full size pult, az 8192 paramétert hajlandó megjeleníteni, és akkor a paraméterekről néhány dolog. Az MA paraméterben számolja a kezelhető eszközöket. Függetlenül attól, hogy az adott paraméter 8, 12 vagy magasabb bit tartományú, tehát akár 1, 2 vagy akár 3 csatornát is elfoglalhat egyetlen paraméter, ez attól függ, hogy az adott paramétert milyen eszközben használjuk. Tehát a különböző pultok különböző paraméter számot tesznek elérhetővé, a paraméter számot pedig az NPU-val, a 2-es módban az network processzorral lehet 4000-enként növelni, ez egymásra épített network processzorok fogják a paraméterszámot kibővíteni. Maximálisan érhető, 2-es módon maximálisan érhető paraméterszám az 65536, és ezt 256 DMX vonalon lehet szétteríteni. Tehát a két határt kell érezni, maximum 2500 vagy 65 000 paramétert lehet hajtani, de ezek különböző kijáratokon keresztül 250 DMX vonalat foglalhatnak el. Ha 3-as módban használjuk ugyanazt a pultot egyébként, akkor jóval magasabb az induló paraméterszám is, illetve 3 különböző méretű network processzor érhető el, és ezek különböző paraméterszámokat adnak hozzá ehhez a meglévő paraméterszámhoz, és hogyha arrébb ha teljesen kihasználjuk a rendszer kapacitását, akkor ez a borzasztó nagy szám fog megjelenni, amit 512 vonalon keresztül lehet szétteríteni, tehát ezeken a vonalakon lehet ezt a 62.244, ki sem bírtam olvasni, paramétert szétteríteni. Azt azért zárójelbe hozzáteszem, hogy ebben az országban ez a paraméterszám köbméterbe sem biztos, hogy beleférne egy-egy rendezvényhelyszínre. Tehát nagyon nagy méretű sokban fordulhat elő, hogy ezt az 512 DMX vonalat sikerül valakinek teletömni. Az Eurovízió volt eddig a legdurvább ilyen szempontból, ahova minden évben újabb és újabb lámpákat hoznak, és újabb paraméterszámot sikerül túllépni. Magyarországon szerintem nem fenyeget minket az a veszély, hogy akár a 2-esnek a teljes paraméterszámát sikerül megrecsenteni. Ennyit szerettem volna erről az egészről elmondani. Vidám kérdéseket várok, hogyha esetleg ilyenek felmerülnek. A 3-as pultnak van két terméket, tudod, hogy igen. Hogy melyik a népszerűbb, vagy hosszották inkább szeretni melyiket. Hogy többféle a nagy lecsukható az a rendes pult, azt szokták mondani, ez a normál pult, azt használják koncerteken, illetve egyéb helyeken, és van belőle a CRV Control Room verzió, mert kiderült elég hamar egyébként, hogy vannak olyan színházak, ahova, ha betesznek egy ilyen pultot, akkor nem látnak ki egyet fizikálisan, és ezért ezekről a pultokról eltávolította a cég magát a lehajtható monitort, és külső monitorként csatlakoztathatóak hozzá. Tehát olyan helyeken szokták ezt a Control Room verziót kérni, ahol a pult fizikai elhelyezése okán problémát okozna a rászerelt monitor, rugalmasabban lehet őket szerelgetni, cserébe
kényelmetlenebb hurcolászni magunkkal a kiegészítőket. Tehát a rock and roll iparban, illetve élő koncerteken azért jellemzően a normál pult verziót használják, és a színházakban használják döntő részben a control room verziót. Nem olcsóbb és nem drágább, tehát az árkülönbözet az nem jelentős a kettő között. A szoftver pedig tökéletesen ugyanaz, a fizikai hardware kialakítása is döntő részben ugyanaz, hogyha control room verzión, akkor a pici borítéknak nevezett pici kijelzők azok ugyanúgy ott vannak a pult tetején, csak a folytatás az majd a monitor valamelyik részén fog megjelenni. Az egész pult családon ugyanaz a szoftver verzió fut, tehát ebben semmilyen különbség nincs. Igen, illetve nagyon szerették sokan a motoros állíthatóságot a kettesnek a monitorjával. A hármasból eltűnt a trackból, azt is nagyon sokan reklamálták, hogy nem lehet. Árusított is az MA jó darabig egyébként ugyanolyan trackbolt kiegészítő eszközként a hármas pulthoz, mint amin a kettesnek a trackbolja volt, de hát nem volt nagy piac. Igen, a hardware kialakítás jelentősen különbözik, a gombkiosztás is különbözik, és emiatt egyébként, akik kettes pulthoz szoktak, azok elég sokáig keresgélik a gombokat a hármas pulton. Vannak virtuálisan megjeleníthető gombok, illetve vannak olyan paraméterek a kettes szoftverben, ami a pulton csak visszajelző ledként jelenik meg, a hármas szoftverben viszont működnek ezek a kis tekergető gombok, tehát a hardware kihasználásában is vannak különbségek. A kettes szoftverben megjelenő frissítések tulajdonképpen már csak a hármas hardverére vonatkoznak. Tehát mondjuk azt, hogy a kettes szoftverek a fejlesztését leállították akkor, amikor a hármas szoftver vagy a hármas pult megjelent, legalábbis a funkciók szempontjából. Tehát amit a kettes szoftver tudott, azt most is tudja, és ugyanúgy tudja, mint hogy tudta a hármas pult megjelenésekor. Amíg frissítések jelennek meg, azok esetleges bugfixek, amik a kettes szoftverek a működésében felelhető hibák, de a döntő része inkább arra vonatkozik, hogy a hármas hardveren hogyan fog tudni normálisan futni a kettes szoftver, tehát az illesztő programok, illetve a gombkiosztásoknak a működtetését takarják a frissítések, a funkciók, illetve a működési módja a kettes szoftvernek már nem változik. Nagyon szépen köszönöm, várok mindenkit ott a pultnál, lehet nyomogatni, simogatni őket, illetve az összes többi pultot is nyugodtan simogassátok. Találkozunk a pultoknál. Köszönöm szépen!
Sziasztok! Picit közelebb ültök, ha megkérlek benneteket. Tudom, hogy kényelmes ott, csak annyira kevesen vagyunk, hogy legalább így picikét intimebb lesz a beszélgetés. Pisti beharangozta, hogy valamiféle ilyen IT technológiás dologról fogok beszélni. Az igazság az, hogy nem, hanem magam sem tudom pontosan, miről fogok beszélni, de inkább beszélgetni szeretnék veletek. Ez egy ilyen beugró prezentáció, nem terveztük. De nagyjából ez a lényege a témának. Ugye több mint két hete ért véget az ISE kiállítás. És tele van a világ és a szakmánk is bizonyos terminológiákval, kifejezésekkel, amit én nem nagyon tudok elhelyezni magamba, vagy próbálok én is elhelyezni magamba. És igazából a beszélgetés tárgyának azt szántam, hogy egy picit beszélgessünk arról, hogy mi mit gondolunk ezekről a témákról. Hogy vajon ezek buzzwordök, vagy csak bullshitelés, marketing. Magamról annyit, hogy az AV365.hu Kft-nek az ügyvezetője vagyok. Alapvetőleg ez egy ilyen értéknövelt disztribúciós cég, audiovizuál termékekkel foglalkozik. Azt hiszem, rajtam kívül még itt van a másik utolsó mohikán, akik a piacon tisztán disztribúciót próbálunk működtetni. Nem tudom, ugye Magyarországon általában a cégek, akik disztribúcióként is működnek, gyakran integrációval is foglalkoznak. Az AV365 az egyik olyan cég, aki tisztán disztribúcióval. Ugye ez a két buzzword, ami mindenhonnan hangzik manapság, illetve az ISE kiállításnak is a két jeligéje volt. Az AI és az immerzív. Ki az, aki ismeri ezeket a kifejezéseket, vagy találkozott valamilyen szinten ezekkel a kifejezésekkel? Buta kérdés. Használtok AI technológiákat? Egyáltalán nem. Vagy csak nem tudtok róla. Mindenki használ AI technológiákat. Akkor a következő kérdésem az lett volna, hogy találkoztatok-e mesterséges intelligenciával kapcsolatos audiovizuál technológiákkal a mindennapjaitokban? Nem tudjátok. Igen, ez abszolút. Tágabban tekintve talán ez is az audiovizuálnak a részeként értelmezhető. De egyébként én is nagy bajba vagyok ezzel az AI kérdéssel, és nekem is el kellett gondolkodnom, hogy vajon mennyire AI az audiovizuál technológiák világában jelenleg, vagy mennyire inkább csak egy ilyen marketing vezérszó, ami után megyünk, mert hogy ezzel ma mindent el lehet adni. Hát picikét ezt próbáljuk ki elemezni. Ez AI? Vajon ez AI lehet csak, vagy erre létezik már évtizedek óta megoldás? Aha. Tapsoltál, vagy valamit csináltál a tapssal? Ja, tapsoltál. Oké. Okay. Ez valódi volt. Mi is az AI? Azt mondja, a mesterséges intelligencia olyan technológiákra utal, amelyeket arra programoztak, hogy ellemezzék a körülöttük lévő világot, és lépéseket tegyenek a konkrét célok elérése érdekében. Ez így értelmezhető? Gyakorlatilag ugyanazt csinálja, amit mi csinálunk. Mi az AI az AV-ban? Vajon milyen funkciókat lehet megoldani? Én összeírtam néhányat, és akkor úgy érdekelne, hogy kreatívan kinek. Kicsit közelebb jöttök? Sziasztok! Nem üljünk ennyire szanaszél. Meg osszuk a vírust így hatékonyan. Összeírtam néhány olyan témát, amire vagy én ismerek megoldást, vagy a létezéséről tudok. Ezeknek egy jelentős részét egyébként már használják is az általam forgalmazott termékek. De például mik ezek az AI funkciók? Automatikus rendszeranalitika, felügyelet és automatikus kalibráció. Ezt értjük? Tehát, hogy valaki nagyon figyeli folyamatosan a rendszert. Oké, igen. Nálam a leginkább én. Nálam a leginkább én otthon. De vannak nálam fejlettebbek, igen.
Igen. Hát a koncerten azt, hogy nem menjen, mit tudom én, decibel fölé, esetleg legyen egy koncerten. Ezt el tudom elképzelni, hogy Tehát akkor ennek van értelme? nem így ülj, mert megmondod az éjjel, 60 fölé nem menjél. Este 10 után. És az alapzaj, ha növekszik. Mindegy. Tehát... Akkor halkítsa le a zenét. Vagy hangosítja. Helyettünk vágja le, helyettünk halkítsa le, olyan fontos, ne kell ott lenni. Akkor te már egyfajta automixinget álmodtál meg. AI-ját. Gondolom, hogy rá lehet bízni az AI-ra. Rá lehet bízni? A keverést rábíznád? Te fényes vagy hangos vagy? Én szerkezetes, de... Ott még kelleni fogsz egy ideig. Az AI nem tud lábad dönteni. Hát nem, ezt el tudom képzelni, mint használati funkció, hogy nekem pluszra még erre is figyelni a 8 idő keverés mellett. Hát biztos, hogy tud a kiugró extrém esetekre figyelni, sokkal intenzívebben és folyamatosan rajta van a szemarendszeren, mint mi. Biztosan alkalmas lehet felügyeletre, és szerintem is izgalmas ez az automatikus jelszint kalibráció, vagy egy környezeti fényhez való alkalmazkodás, valamiféle. Na de vajon hogy tud alkalmazkodni a környezeti fényhez, vagy bármiféle olyan változáshoz egy ilyen rendszer, hogyha ő egyébként csak egy szoftveralgoritmus? Hát érzékelő esetleg a hőmérő, szélmérő, ugye plusz kiegészítőt kell. Ezt tudja értelmezni. Igen, tehát hogy valamiféle aktorokra van szükség mindenképpen bemeneti oldalról. Dinamikus zajszűrés, jeljavítás. Ez egy izgalmas történet. Van valaki, aki használ olyan audio, szoftvert, plugint, mi egymás, nem tudom ki honnan érkezett, amiben valamiféle AI funkció van? Mesterséges bólogatsz? Az mit jelent? Izotóp. Próbáltad az izotópot? És mi a tapasztalatod? Csak simán elindítom ezt az AI asszisztet, akkor önmagában még nem csináltam vele egy hallgatót. De azt ígérik. Nem? Igazából föl van tüntetve, hogy ez tényleg így, hogy kiindulási alapnak. Igen, egészen jó pofa, hogy felismeri, hogy milyen zenei stílust kéne, többé-kevésbé eltalálja azért. Manapság a zenei stílusokat felismerni sem olyan egyszerű kérdés. És valóban csinál valamit, engem a leginkább az zavar ezekben a szoftverekben, amiről beszélgetünk, hogy tudás nélkül, tehát anélkül, hogy az alapjaid meglennének, nem igazán tudod, hogy mit csinál a szoftver. És hogyha hallasz is egy rossz eredményt, vagy neked nem tetsző eredményt, vagy ami szerinte korrekt, kinyitod a modulokat, és nem érted, hogy miért került oda, ahova, mit kéne vele csinálni, hova kéne nyúlni, hogy másképp működjön a rendszer. Tehát összességében én azt gondolom, és ez az egyik fontos témája ennek a mai kis beszélgetésnek, hogy jó ez az AI, meg a mesterséges intelligencia, és rengeteg dolgot fel tud gyorsítani, le tud egyszerűsíteni, de anélkül, hogy az alapok meglennének, nem igazán van értelme, szerintem. Nem tudom, erről mit gondoltok. Mert hogyha tényleg működik az AI önmagában, akkor ti miből fogtok pénzt keresni? Tehát akkor mi szükség rátok? Tehát, hogyha az AI tényleg jól megoldja az alap terminológiák, meg az alap elvek ismerete nélkül, akkor tényleg, nem tudom, akkor mindannyian beülünk egy szobába, ülünk a stream előtt, és csak fogyasztók leszünk? Tehát, hogy miből fogunk megélni, hol fogjuk kiélni a kreativitásunkat. Szóval például a dinamikus zajszűrés eljavítás szerintem tök jól működik már az AI-nál. Akár itt a Steinbergnek a Spectral layer-e, akár az iZotope-nak az RX-e, ami ugye ki tudja szépen, el tudja dönteni, hogy a jelből mi az, ami hasznos információ, mi az, ami zaj,
és mesterséges intelligencia segítségével eltünteti gyakorlatilag az oda nem illő dolgokat. De ugyanúgy ezt a dinamikus zajszűrés jeljavítást akár egy installációban a különböző beameré automatikusan működő mennyezeti mikrofonokban is valamilyen szinten megtaláljuk. Objektum és előadó követés. Erre vannak ötletek? Hogy ez mit jelenthet? Sziasztok! Podcastoknál ki tudja szűrni, hogy ki az, aki éppen beszél, és akkor addig egy ilyen gétet ráraknak a mikrofonra. Objektum előadó követés, mondjuk egy kameránál. Igen. Alapvetőleg kétfajta technológia az, ami elterjedt ebbe a trackingbe. Az egyik az az infrás, amikor egy pozícióner be van akasztva a delikvensnek a nyakába, és gyakorlatilag őt követi a kamera, PTZ kamera, Pan Tilt Zoom, PTZ. Illetve az AI tracking, ami a tavalyi évben ért el oda, mert ugye eddig tudott olyat az AI tracking kameráknál, hogy emberi arcot követ, tudott olyat, hogy kijelölsz egy bizonyos területet, egy képterületet, és az, ahogy az mozog, azt követi. És az idei évben már láttam is működő szoftvert, ez az úgynevezett click track követés. Ugye amikor emberi arcot követ, akkor egy ilyen néhány másodpercig az a first in, first out, tehát az első arc, amire fókuszáltam, azt követi. De hogyha kellő idő telik el, és még mindig ott van a kiskutyám a képben, akkor necces, hogy őt fogja követni a kamera tracking. Most ez az új technológia, ez annyiban változott, hogy meg lehet adni, hogy ki az a konkrét arc, akit kövessen, de még mindig emberi beavatkozásra van szükség. Tehát azt mondani, hogy click track, téged, és onnantól kezdve te bármerre mész, mindig a te arcodat követi. De hát ez is AI. Aztán valós idejű beszéd, felismerés, fordítás, feliratozás, ez tök jól működik. Tehát itt már olyan szinten tartunk, hogy egyik nyelvről másik nyelvre, sőt, ugye, nem tudom, Tucker Carlson, Orbán Viktort nézte el valaki, én voltam annyira mazohista, bocsánat, hogy mellenéztem. És ugye ott már hát az előadóknak a saját hangján gyakorlatilag. Mondom, aki nem látta, az érdekesség az az, hogy Orbán Viktor angolul beszél az eredeti interjúban. Igen. Az AI által legenerál ő hangján beszélő fordítás, az ugyanazokkal az angol akcentusokkal beszél. Ami hát nagyon vicces. Igen. Szóval, hogy tényleg itt. Hát, de a Viktornak, meg a Clarsonnak a hangja alapvetőleg, amit hallunk. Szóval ez abszolút egy dinamikusan fejlődő és egy létező történet. És egyébként ennek még értelmét is látom. Tehát ez nagyon sok minden problémára jó megoldás jelent, akár konferenciák valós idejű tolmácsolására, streamre, de ezen túl nyugodtan beszéltünk a hallássérültekről, hogy végre egy értelmezhető feliratot, jó fordításra tudnak kapni, azért ez az EH-nak köszönhetően létezik. Hosszú távon? Vagy rövid távon? Aha, szerintem igen. Szerintem nagyon rövid időben. Egyelőre még viszonylag magas az üzemeltetési költsége. Hát szerintem nem. És ugye ráadásul tudjátok, tehát hogy a szabvány szerint 2 tolmács, 1 fülke, azt hiszem 20-30 percenként váltani kell egymást, tehát hogy na, megvan ennek a helye. Ki fogja váltani? Egyelőre még maga a szolgáltatás, még azzal kínlódnak így a cégek, hogy ilyen Google szolgáltatásokat használnak hasonló, és ugye ott megvan adva, hogy hány órányi tartalom után mennyit kell fizetni. De találkoztam olyan tajvani cégen most kint Barcelonában, aki elkezdte a saját kis AI nyelvi modelljét összepakolni saját szerver struktúrába, tehát hogy aki megveszi a hardware-t, annak biztosítani fogják a szoftvert ehhez. Tehát tök jó irányba megy ez a dolog. Közönség és viselkedés ellenzés. Igen. Ja, vagy mennyien vannak a teremben. Igen.
Igen, ez abszolút, ez is benne van. Vagy éppen valami olyasmit lát a megfigyelő rendszer, hogy valaki valami oda nem illő dologra készül. Mondjuk esetleg egy támadást szeretne végrehajtani. Igen. Ez megint AI-jal megvalósítható, szerintem ez egy tök érdekes történet. Személyre szabott automatizálási feladatok megoldása. Mondjuk ez tárgyalóterem, vegyünk egy ilyen meeting roomot példaként. Tehát, hogy amikor én megjelenek, mondjuk a telefonomnak az iBeaconja, mondjuk az iPhone-omnak érzékeli egy szenzor, hogy én jöttem, az Oli, és tudja, hogy az Oli az azt szereti, hogy van 22 fok a teremben, a fény az nagyjából az olyan, mint itt, a hangerő az jó hangos, és a redőnyök valamilyen mértékben le vannak keresztve a terembe automatikusan. Na ez még nem AI, még ezek alapvetőleg inkább csak ilyen prezettek, amiket azzal, hogy én megérkeztem azzal az eszközömmel, ami triggerelte, beváltom a prezettet. Ez akkor érdekes ez az egész történet, amikor elkezdi megtanulni a viselkedésemet a rendszer. Tehát oké, hogy én beállítottam egy alapértelmezést, de mindig valamiért halkabbra veszem a hangerőt, a fűtés meg 2 fokkal föntebb, és akkor egy bizonyos ponton megtanulja, hogy én mit csinálok, és elkezd alkalmazkodni, és felteszi a kérdést, hogy úgy látom, big data, úgy látom, te sokat használod így a rendszert, ahogy felülírjuk-e az alapvető beállításaidat. Ettől nemhogy nem vagyunk messze, hanem ez egy létező dolog, sőt Magyarországon egyébként hozzám már futott be hasonló igény. Az más kérdés, hogy amikor egyelőre azért egy számot mondasz, akkor nem biztos, hogy sikerül eladni a rendszer, de hogy léteznek a technológiák ehhez. De ugyanilyen történet egyébként még, ami ide illik, tehát hogy például meeting roomokban mondjuk Covid van, vagy van egy maximális férőhelyszám, Logitechnek is vannak olyan rendszerei, sőt az összes konferencia rendszere ma már olyan, hogy például tud jelenlétet érzékelni, hányan jöttek a teremben, 8-an vannak, ez egy 8 fős terem, akkor stop, ad egy triggert magából, ki lehet írni egy kijelzőn, hogy full-on vagyunk. Ez mind AI, ezek érdekes dolgok. Személyre szabott tartalomterjesztés, digital signage. Tudja valaki, hogy mi az a digital signage? Mit tudom én, most mondok egy példát, bőrátókat nézek, akkor olyan tartalmat fog csatolni hozzá. Én megtanulni a szokásaimmal. Itt látja, hogy hétvégente, mint egy pizzát ennek, akkor hétvégente a étterem tartalmakat nézi nekem. Hát alapvetőleg bármerre mentek, mindenhol digital signage van körülöttetek, mert bementek a Burger Kingbe rendelni, az egy digital signage tartalom. De tényleg bármilyen példát lehetne mondani a zeneházának a különböző interaktív digital signage rendszerei. Tehát, hogy ugye ez valamiféle multimédiás tartalom megosztó rendszer takar. Az nem személyre szabott. Igen, és ez tök érdekes téma egyébként ez, tehát hogy milyen megoldások vannak ebben a signage-ba. Ugye a basic az, hogy kép, PDF, videó, akármilyen, nem nagy truváj, bedugok egy USB-t, beolvassa a fájlt, ezt már egy idők végezték. És akkor ehhez képest vannak az ennél fejlettebb megoldások, amik vagy mondjuk azt, hogy adatvezérelt, tehát például a repülőtereknek a signage rendszere, ami egy adatbázisból táplálkozik, valamiféle reklámokat, videótartalmat mi egymás megjelenít, de amikor érkezik egy külső trigger az adatbázisból, késik a repülő, megjön a repülő, ez a repülő jött, hagyják el a helyszínt, terrortámadás, akármi, akkor megjeleníti azt a kijelzőkön ezt a tartalmat. Ez ugye az adatvezérelt signage. És ugye van a másik, az interaktív verzió, és itt már az AI is bekapcsolódhat a témába, az, hogy én is része vagyok magának a tartalom előállításának. Tehát valamivel, jelenlétemmel, egy mozdulattal, egy NFC-s eszköz megmozdításával, bármivel triggerelek egy másik tartalmat. Példa. Repülőtér, parfümök, shop, 3 fajta parfüm, kirakva egy kis dobogóra, leveszem valamelyiket, annak megfelelő reklámtartalom, elindul egy kis videó kijelzőn. Ez nem AI, ez csak egy egyszerű triggerelés. NFC van benne általában, és az NFC tagnek az olvasása elindít egy videótartalmat.
De vannak kor és nem érzékelő szenzorok például. Az már viszont erősen AI funkció. Tehát, hogy fölismeri, hogy aki ott áll, az fiatal, öreg, férfi, nő, és ennek megfelelő tartalmat indítson el. Most beszélünk itt a signage-ról, de egyébként én azt szeretném, hogy így a fantáziátok így elszabadulna, és úgy tényleg fejben lenne, hogy ezek a technológiák léteznek, és el lehet gondolkodni, hogy lehet ezt használni egy színházi környezetben, hogy lehet ezt használni live-ban, tehát hogy lehet interaktív tartalmakat létrehozni. Jó, és ugye a hang- és gesztus vezérlés, itt tényleg arról beszélünk, hogy gesztus, tehát mit tudom én, ökölbe tartom, integetek balra, jobbra, fölhúzom, akár merre a kezemet, illetve egyre inkább az idei évben ez volt a másik buzzword, amit én nem írtam föl, de ez az érintésmentes vezérlés. Okos otthonok is lehetnének példák, de akár egy meeting room is, tehát egyre inkább abba az irányba szeretnének menni az alkalmazások, hogy automatikusan hajtódjanak végre a különböző kívánt változtatások. Okos otthonokkal kapcsolatban én azt várom, nekem akkor lesz, amikor nem 600 millió gombot meg szoftvert kell nyomogatnom, hanem amikor tényleg egy HomeKit-en keresztül, vagy egy Google-on keresztül azt tudom mondani magyar nyelven, hogy kapcsolt fel a lámpát, állítsd be a hőmérsékletet, indítsd el a zenét, mi egymás. Egyébként ebbe az irányba tartunk, még nem tartunk itt. Van még ötletetek olyan, ami ilyen mesterséges intelligencia, és akkor ilyen audiovizuál felhasználásokba használható, de mondjuk én nem írtam föl ide erre a listára? Tényleg érdekel, nekem ezek jutottak hirtelen eszembe. Meg ezek olyan dolgok, amikkel én magam is találkozok, meg értékesítek is olyan termékeket, amik ezeket a képességeket bírják. Aha. Tartalom előállítás. Tartalom előállítás is egyébként, most az, hogy mennyire AV, mennyire nem AV, az biztos nem egy ilyen telepítős dolog, de valahol a részének tekinthető. Igen. Ami nekem van egy sok zenész barátom van, de van egy zenész barátom, akinek az a mániája, hogy hát fejleszteni kéne egy szoftvert, ami AI-jal kever. Mert ők egy kis zenekar, klubokba játszanak, és igazából nem tudnak technikust állni, meg nem fér bele a büdzsébe a technikus mérmes, és hogy van-e olyan megoldás, ami lekeveri, alkalmazkodva a környezeti változásokhoz a bulit automatikusan. Én kerestem ilyet, én nem találtam. Azt látom, hogy vannak bizonyos funkciók, akár Yamaha pultokban is, amelyek már AI-t ígérnek, meg AI-ról beszélnek, mondjuk itt inkább ilyen gain staging és hasonló dolgokra gondolok én, tehát hogy a bemenő-kimenő hangerőket állítgatni mi egymás, de teljesen automatikus megoldással én nem találkoztatom. Ti láttatok már ilyet? Vagy hallottatok ilyenről bármelyikőtök? Elment a Dream Theater koncertre ez a srác, és akkor oda ment a hangtechnikusokhoz, és megkérdezték tőlük, hogy megy itt a keverés, hogy ez senki nincs a pultban, hogy megy. És akkor mondták neki, hogy mesterséges intelligenciával, de szerintem ez egy komplet bullshit volt, úgy, ahogy volt, tehát meghűítették őket. Tehát, igen. Hát de most is van kiskeverő addig itt pultban. Igen. De nem hallja, ami kifele ez a hangzik. Hát mert bent ül a színpadon, nem? Nem mondom, hanem próbálom Ja. De ez nem fellépni akar AI-jal. Azt szeretné, hogyha az AI úgy lekeverje neki a bulit, hogy az frankó legyen, mint egy hangmérnök. Na itt még nem tartunk, de egy érdekes gondolatkísérlet egyébként, meg annyi változótól függ, hozzáteszem, ez attól függ, hogy mennyire van jelen a hangtechnikus, mert lehet, hogy egy AI jobban megoldja sokszor a helyzetet, mint ő. Meg megint oda kanyarodunk vissza, hogy tudjuk, hogy mit csinálunk. Tehát tök jók ezek az AI technológiák szerintem, és van értelmük, és nagyon sok mindent fel lehet velük gyorsítani, akkor, hogyha tudom, hogy
hogyan utasítsam. Tudok tőle kérdezni, meg tudok neki parancsokat adni. És hogyha most bíztathatok bárkit, aki itt van, hogy mivel foglalkozzon, mit tanuljon a közeljövőben, akkor abban a témában, amit szeret, meg amivel foglalkozik, tanulja meg, hogy hogy kell a mesterséges intelligenciának kérdéseket feltenni és utasításokat kiadni. Mert na most ez nem megy az alapok nélkül. Tehát, hogyha nem érted, hogy mit akarsz kérni tőle, hülyeséget fog csinálni. Tehát azt mondom, hogy az alapokkal érdemes foglalkozni, de manapság nagyon is érdemes azt megtanulni, hogy tudjak kommunikálni a mesterséges intelligenciával. És onnantól kezdve te leszel a király, mert gyakorlatilag minden fel fog gyorsulni, mindent sokkal gyorsabban fogsz tudni, egy csomó dolgot automatizálni fogsz tudni a mesterséges intelligencia segítségével. És akkor ide kapcsolódik az immerzív. Tegnap voltatok, ugye? Páram, vagy nem tudom. Senki? Nem. Jó. Ez az immerzív sztori, ez így megvan valakinek, hogy... Igen. Igen. Én nem mondtam ilyet, hogy elveszik a munkádat. Figyelj. Aha. Én szurkolok a mesterséges intelligenciának. Aha. Most. De egyébként ez van egy megjegyzésem, én szurkolok a mesterséges intelligenciának. Hogyha el fogja venni a munkádat, akkor megérdemelted. Tehát, hogy én ezzel úgy vagyok, hogy akkor azért tudta elvenni, mert valamit sokkal jobban megold, mint én. És hogyha most abból indulunk ki, hogy Magyarországon küzdünk alapfogalmakkal, tehát, hogy tényleg arról beszélgetünk, hogy ilyen digitális audio, videó, hálózati protokollok jelennek meg, és úristen, ezt egy katkábelre föl kell rakni, meg egy switchbe be kell dugni, és vége a világnak, mit kell nyomogatni a switchbe, vagy nem tudjuk, hogy egy dinamika szabályzónál mit jelent az etek, a release, a ráció, és folytathatnám. Tehát, hogy ha ennyire felkészületnek vagyunk, tökre megérdemeljük, hogy ne legyen munkánk. Ez nem fikázás, meg kritika, csak én ezt gondolom, és ugye föl akartam tenni azt a kérdést, hogy féltek-e az AI-tól. Hát 8 méter fel tud mászni. Micsoda? Nem, 8 méter. 8 métert nem tudtam. Egyébként szerintem nincs igazad. Hát jó, robotokon Igen. csak az meg drágább, mint mi egyelőre. Egy 10-20 drágább. Igen, de azért most érdemes Kínába kitekingetni, hogy a robotok mennyit fejlődtek az utóbbi 1-2 évben. Nekem volt egy projektem, ahol egy állami megbízáshoz robotkutyát kellett keresnem. És ez 3 éve volt körülbelül. Feladatai lettek volna a büntetés végrehajtásba. Keresd dolgokat, őrizd dolgokat, végrehajt feladatokat. És akkor ez nagyon gyerekcipőbe járt, és mit tudom, voltak ilyen kérdések, hogy tud-e drogot keresni, van-e ilyen szenzor a piacon. Hogy a kutya körben megy, megtalálja a drogot, és akkor őrzi. És nem lehet fölrúgni. Tehát ez a másik fel, hogy ne lehessen fölrúgni. Ezek a srácok jó erőben vannak, mondjuk egy börtönben, hogyha én arról beszélek. És egy 3 éve még az egész nagyon kezdetleges volt. Most már gyakorlatilag ugyanezek a kutyák az ukrán fronton, ugyanannak a gyártónak a kutyái, akivel beszélgettem, mert az ukrán fronton aknát keresnek, hatástalanítanak, mi egymás. És hát a robotok is, a humanoid robotok is már, ami szintén AI vezérelt, tehát itt vannak. És föl tudnak mászni a 8 méteres. De te fogsz mászni még jó ideig, mert őt jobban sajnálják, ha leesik, mint téged. Bocsánat. Elnézést. Szóval mi ez az immerzív? A valóságszerű élményt nyújtó, a nézőt, hallgatót körülölelő, a létrehozott környezetet és az esemény részévé tevő technológia. Még egyszer elkezdem, mert rosszul olvastam. Valóságszerű élményt nyújtó, a nézőt, hallgatót körülölelő, a létrehozott környezet és az esemény részévé tevő technológia. Virtuális valóság. Ez így megvan. Előállítunk mesterségesen valami teret, ami onnan nagyon életszerű. Augmented reality, kiterjesztett valóság.
valami virtuálisat elhelyezünk egy valóságos térben. Vegyes valóság, ez a mixed reality. Ez már arról szól, hogy esetlegesen a fizikálisan elhelyezett tárggyal, hogyha megérintem, még valamit is, valami változást is létre tudok hozni a virtuális teremtett térben. És az immerzív hang, ugye a térhatású hangzás. Bármelyikkel volt élményetek, akár a világban máshol, vagy akár Magyarországon találkoztatok már? Ilyen immerzív élményekkel? Akár kiállítások, amikor körbe-körbe lett falak vannak körülötted a hang... Na. Ilyen augmented reality is. Ja. IKEA. Igen. Az mit csinál a Magyar Zeneházában az immerzív? Igen. És az immerzív az mitől lesz? Tehát olyan hangélményed van, vagy... Igen, egyébként ez az immerzív hang szerintem a legizgalmasabb, mert én úgy vagyok vele, hogy ezzel a képpel, meg a kiterjesztett varázs, tök jó, de mondjuk az, hogy egy kép 360 fokban körülöttem van, de én nem látok 360 fokban, szóval, hogy igazából, hogyha fordulok, akkor valamiről lemaradok mindenképpen. Tehát mondjuk ez nekem annyira nem izgalmas, viszont az immerzív hang, az szerintem az tök jó pofa. Ugye ez a... És megint olyan dologról beszélünk, hát 40 éve már lassan léteznek, nagyon hülyeséget mondok, de 30 tuti, 1997, akkor Magyarországra bejött az első DVD játszó, én a MediaMarktban dolgoztam akkor, és az hozzánk érkezett. Igen, akkor indult nagyjából ez az őrület. Tehát, hogy évtizedek óta a térhatású hangzás körülöttünk van. Igen, ez az immerzív az azért izgalmasabb, mert hogy itt gyakorlatilag triggerelni tudok külső történésekkel hangbeli változásokat. Egyébként itt az immerzív hangban nekem, ami a legjobban tetszik, az nem is az, hogy magam elé, mögé, oldalra tudok helyezni információt, hanginformációt, hanem az, amikor mondjuk egy színpadnak mélységet tudok adni. Tehát, hogy látom a szememmel, hogy egy dobos az hátrébb van 2 méterrel, mint a gitáros, és valójában pozícionálni lehet ezekkel az immerzív technológiákkal. Szerintem a hang az nagyon izgalmas, és a másik, ami jó benne, hogy a fülünk az körbe hal 360 fokba, tehát igazából, hogyha nem forgatjuk a fejünket, akkor is megvan az élményünk. Hoztam 1-2 példát. Az egyiket azt több mint 2 héttel ezelőtt Barcelonában én lőttem. Megnézem, hangerőm van. Lehet, hogy nagyon hangos leszek, jó? Lehet, hogy hangos leszek, lehet, hogy halk, nem tudom. Szóval. Ja?
Egyébként az ilyen valójában felfoghatatlan volt a körbekép, de hát nagyon látványos történet. Egyre inkább ugye elterjednek ezek a jellegű tárlatok. Itt ennek a lényege az volt, hogy megpróbáltak minket Gaudinak az agyába utaztatni, hogy ő minek köszönhet az, hogy ilyen épületeket, meg mint a Sagrada Familia tervezett. Vajon mi játszhatott le az agyába? És akkor még egy dolog, ami az egyik legnagyobb ilyen immerzív projekt a világban, ez pedig a Las Vegas-i szféra. Fjords and gorges. Until it falls into the sea. Taking on many forms. It could imagine itself to be. That itself adapted itself. On roots. In the seas it began. It loved. It killed. And everywhere there was life. The blanket that We raised monuments inspired by, sought to construct a majesty worthy of them. No heights we could not reach. and the shapes of all the lands and all the sea. For we have lived upon this land for many years. Rather than burn our only home down around us, we left. Azért ebből is látszik, hogy olyan mennyiségű adattal meg információval dolgoznak már ezek a rendszerek, amit egyrészt, hogyha nem tudod, hogy mit szeretnél csinálni, akkor nem nagyon tudod megvalósítani. A másik az, hogy abszolút szerintem ez az a
terület, ahol képbe jön a mesterséges intelligencia. Tehát bizonyos feladatokat elvégeztetni vele, pozicionálásokat, keveréseket, teggeléseket, vágásokat, hasonló dolgokat, mert ilyen mennyiségű változóval szinte lehetetlen, hogy az emberi agyaddal képes legyél, még csapatba is képes legyél dolgozni. Tehát amit én csak szerettem volna nektek mondani, hogy szerintem érdekesek ezek a technológiák, egy új művészeti ágnak is tekinthető, akár. Tanuljatok szerintem mesterséges intelligenciától kérdezni és utasításokat kiadni, illetve egy picikét szeretnék most hazafele is promózni. Mennél magasabb szinten tanuljátok meg a szakmai alapokat. És erre egy nagyon jó felület tud lenni. Egy olyan podcast, amit tavaly indítottunk, tavaly ment le az első évad belőle, AV365 Café a címe, nem tudom, valaki találkozott-e a YouTube-on egyen. Yes, megcsináltuk. Szóval AV365 Café, és idén tavasszal ismét jövünk a folytatásra, ebből mutatok nektek a végére egy kis részletet, hogy miről is szólt az első évad. Ez itt az AV365 Café. Csársavakban gazdag. Én is szeretnék eladni, mert pénzből élünk, persze. De nem lehet csak ez a cél. Főleg egy olyan környezetben nem lehet ez a cél, ami Magyarországon most van jelenleg szakmailag. Tehát még Barcelonában, előtte Amsterdamban minden évben egy hétre összegyűlik a szakma, és ezek nagy sikerűek. Tehát, hogy több 10, több 100 000 embert megmozgató rendezvények. Tehát Barcelonában a szakmánkkal volt tele a város egy hétig. Addig Magyarországon volt kiállítás például, de már nincs a Covid óta. És nem tudom, hogy lesz-e még egyszer Budapest Music Expo. Szakmabeliek, szeressétek a tartalmat, legyetek a részei, akarjatok ide eljönni, ti is beszélgetni. Azon dolgozunk, hogy az iparágunknak jövője legyen, és tekintélye, és értéke a piacon. Hát belenyúltál a darásfészek kellős közepébe, ez egy nagyon izgalmas kérdés. Hát szereted a mélykasos témákat, látom. Nézd, tényleg nagyon bogárkedvelő vagy. Minden, ami szúr. Hát ez... Amikor Péter beült ide az AV365 Caféba, és elkényelmesedett a székbe, akkor azt gondolta, hogy csak úgy lazán megúszza, és néhány mérnöki szolgáltatással kapcsolatos kérdésekre válaszolt. Pedig itt háromot vezettetek a székembe. Én egy kezemben meg tudok számolni, hogyha föl kéne sorolnom, hogy hány embert ismerek, akit föl tudnék hívni, hogyha egy akusztikai feladatot kellene megoldani. Ennek mi lehet az oka? Azt látom, hogy a szakmában van egy ilyen age gap, az 50 és 65 közötti korosztály, tehát van egy ilyen 10 éves szünet, tehát valahol korábban kezdődött a hiba, nem történt meg az utánpótlás, de valamit az előző generáció kicsit elszúrt. Bármit építünk, az akusztikusnak mikor kell először felemelni a telefont? Hogy ideális és reális. Hogy maradjunk akkor abban, hogy mikor kellene. Mikor kellene. Jó, ezért mosolyodtam el. Én azt gondolom, hogy az első pillanatban. Talán nem bántunk meg vele senkit, hogyha emlékeimből idézek, az új Nemzeti Színházunk tervezésénél színházterem belsőjét azt egy belsőépítész angol cég tervezte, akik hát elfelejtettek teremakusztikust megkérdezni. Mit hívunk egyébként, mi az alapdefiníciója a user experience-nek? Oké. Eleinte a user experience az arról szólt, hogy esztétikus, szép dolgot kapjak a boltban. Elmész a barkácsboltba, és megnézed a fejszéket, olyan íve van a fejszenyélnek, hogy vágysz kézbe fogni. Aki tervezte, látszik rajta, hogy végig telebegtél a gondolataiban, hogy te ezt jól tud használni. És ma már a user experience nem más jelent, mint a jó erkölcsöt. A erkölcs, mint műszaki fogalom. Ha tetszik. Itt ez az iPhone. Ez erkölcsös? Baromira nem.
eljutottunk a projektmenedzsmentig hozzád, aki abszolút látja, hogy mi történik a végeken, és nagyon-nagyon érdekel engem őszintén, hogy zajlik ma Magyarországon egy ilyen AV jellegű projekt, mi valósul meg a tervekből, hol vannak a buktatók. Hát van, amikor mondjuk az ügyfél megfizet egy tervező céget, kifizet több 10 millió forintot a tervekért, és ott van, hogy az eszközlista mondjuk 100, 200, 300 millió forintba kerül, és az ügyfél rájön, hogy hát nincs ennyi. Valóban nálatok van az a fázis, amikor látunk olyanokat, hogy hát végül nem sikerült benne maradni a büdzsében, hanem jött még sok millió? Igen. Ti vagytok ennek Ezek a szallagcímek? Erről beszélsz? A clickbait szalagcímek, igen. Igen, tehát hogy ezek az ostorok mindig az utoljára ott levő szakágakon csattannak. Figyelj, a technológiai határok azok gyakorlatilag folyjuk fel úgy, hogy végtelenek egy emberhez képest. De az, hogy milyen tartalmat gyárt bele, és milyen meglátásai vannak, és mit mivel kapcsol össze, és mi fér bele abba a kapcsolati hálóba, na attól vagyunk szerintem mi emberek. Tehát engem a technológia az olyan szempontból érdekel, hogy például azt a fajta bonyolult blokkvázlati modellt, amit mondjuk ma egy keverőpult gyártó már kínál, azt én hogyan tudom a saját számíze szerint használni. Azt mondom, hogy egészen odáig, ameddig a két hang közötti világokat még nem bányáztuk ki teljesen, és nem tudjuk, hogy mi történik, mi az összefonódás két ember között, amitől mondjuk két zenész tud működni. És hogyha még ezt megpróbáljuk megtartani, mint utolsó bástya, akkor szükség lesz ránk. Hogyha a user oldal meg a felelőtlen marketing oldal elviszi azt a részt, hogy tulajdonképpen te nem vagy semmi más, csak egy ilyen 8 bites valami jelfeldolgozó akármi, akkor azt mondom, hogy nem lesz ránk szükség. Na hát nagyjából ennyi szerintem a Gergő zárszóai sokat elmondtak. Kövessétek a AV365 kafét a YouTube-on, tavasszal jövünk az új évaddal, és amit így a végére mondanék nektek, amit többször is mondtam, barátkozzatok az AI-jal, tanuljátok meg a szakmai alapokat mennél magasabb szinten, és tényleg mondjunk egy nagy köszönetet itt a Csilis fiúknak, az Egréder Pistiéknek, hogy megszervezték ezt a rendezvényt, mert jelen pillanatban abban a szerencsétlen helyzetben van ez az ország, hogyha ők ezt a rendezvényt nem szervezték volna meg, akkor semmiféle gyártóktól független szakmai rendezvény nem létezik Magyarországon. És persze mondhatjuk, hogy a különböző disztribútoroknak vannak saját rendezvényeik, szuper, nagyon jó, azokra is szükség van, de azért ezek nem önzetlen szerveződések. Én szerintem pedig nagyon szükség lenne valamiféle olyan eseményre ismételten a szakmában, mint annak idején a Budapest Music Expo volt. A maga gyerekhibáival együtt, és én nagyon bízok benne, hogy ki fog nőni valami, lehet, hogy pont a pultsimogatóból. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Ahogy mondtam, én egy beugró előadó voltam, ennek megfelelően improvizáltunk sokat közösen. Bárkinek bármi kérdése van, még egy picit itt vagyok, beszélgessünk, és hát élvezétek ki a maradék néhány órát a mai napból. Sziasztok!
Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Kovács Dávid vagyok az AVRT Kft-től, az Evolite Magyarország képviseletében. Örülök, hogy eljöttetek ilyen sokan viszonylag. Beszélni fogok nektek az Evolite elmúlt 10 éves fejlődéséről, hogy a Titan szoftver miben fejlődött, illetve az új generációs fénypultokról. Majd később a Rogi fogja nektek reprezentálni, hogy mi is az AI, a Synergy, illetve a Prism, ami szerintem sokaknak érdekes lehet, főleg akik pultoznak, mert ilyen technológiával más pultoknál nem igazán találkoztok. Most tekintsünk kicsit vissza az időbe, hogy mi is történt 10 évvel ezelőtt az Evolite környezetében. Megjelentek akkori pultok, ugye a Titan Mobile, ez gondolom sokaknak ismerős, már sokan használják, talán Marci láttam az első sorokban, lelkes rajongót. Ehhez érkezett a Quartz, ami szerintem az akkori palettának a legerősebb pultja volt, és a mai napig szerintem megállja a helyét a nagy rendezvényeken is. Arena. Hát szerintem ez talán a legnagyobb pultjuk, ami elérhető Magyarországon, mert az Affirból, hát nem is tudom, nem létezik szerintem sehol, talán Szlovákiából hoztak egyet hozzánk egy oktatásra. Én is meglepődtem, hogy hova rakjuk, mert nálunk ugye laptoppal történik az oktatás. Majd ezzel párhuzamosan megjelent a Titannak a 9-es verziója, amiben jött egy nagyon nagy újítás, ami eredeti, hogy egyedi volt a fénytechnikai szoftvereknél, a Keyframe Shape generátor. Erről is majd fog a Rogi nektek egy immerzív bemutatót tartani a prezentációm végén. Majd jöttek ki kiegészítők is az affilitáshoz, egy Touchwing, ami a Titannál fontos volt a fejlesztésnél, hogy a felhasználói élményt javítsák, mert a régi pultok azok inkább a technikák köré épültek, és nem volt olyan felhasználóbarát, mert minden gombokon kellett nyomkodni, nem tudtál olyan könnyen gruppokat váltani, kijelölni, úgyhogy bejöttek az érintő képernyők, és azzal egy óriási lépést tettek szerintem a programozás irányába. Megjelent, hát talán 2019-20 környékén a 15-ös Titánnal a Pixel Mapping, ha jól emlékszem, lehet egy kicsit korábban. Ez egy nagyon-nagyon egyszerű és könnyen használható felület, ugyanis nem kell dimmel csatornákat egyesével kijelölgetned és hozzárendel különböző effekteket, hanem megfogod a kis layoutodat, behúzod a Pixel Mappinghoz a kívánt médiatartalmat, össze tudod ültetni a kettőt, és így a LED faladnak az anyagát rá tudod húzni a éppen kijelölt lámpacsoportokra, és tudnak párhuzamosan futni. Bocsánat, csak fogy a telefonom. Igen, bejött a layout view is, ez már kicsit későbbi fejlesztés volt, de szerintem nagyon hasznos, hogy más gyártóknál már találkozhatatok ezzel. Ez nagyon nagy hiány volt a Titannak a szoftverébe, legalábbis én nagyon hiányoltam, mert mindig úgy raktam ki a fixture-öket, hogy csináltam egy fixture ablakot, és ahogy a színpadon elrendeződtek a lámpák, én mindig úgy próbáltam összerakni hidanként, lámpacsoportonként, különböző bankokat hoztunk létre, ez sokaknak ismer, gondolom, és így a layout view-val sokkal egyszerűbb lett a programozás, sokkal gyorsabban tudtok vele csoportokat kijelölni, sokkal könnyebben el tudtok igazodni, és ugye kaptok némi visszajelzést is arról, hogy a lámpák éppen milyen paraméter tartományban vannak, hogy világítanak, milyen színben van, stb. Egyéb információkat meg ki tudtok szűrni belőle. Miért is egyszerű a Titannak a felhasználói felülete, a user interface? Vegyük egy apró példát, hogy szeretnéd kipecselni a kijárataidat. Bármilyen DMX outputot, vagy Ethernetet, akármilyen, vagy éppen csatlakoztok FMPT, egy bökés oda, és hogy hova szeretnéd, melyik DMX univerzumot szeretnéd használni vele, halál egyszerű. Tehát ennél egyszerűbbet én nem tudok elképzelni, mert én használok Evárt, használok ChemSys-t is, hogyha éppen úgy adódik, teljesen másképp működnek a dolgok. Úgy ráböksz, meg tudsz neki adni egy IP tartományt, 2-3 kattintással
kiküldesz mindent, és fel is állt a rendszer. Teljesítményben is volt elég nagy változás. Ugye kijöttek az új generációs fénypultok, mint a Evolite D9. Ezek fejlődtek hardveresen olyan téren, hogy kaptak 8 GB RAM-ot, a kisebbek, a nagyobbak 16 GB RAM-ot, került belőlük egy i7-es processzor, és végre egy erősebb videokártya, mert ugye mindenkinek ismert volt a probléma, hogy Tiger Touch például, hogy lagolt, vagy a Quartz, mondjuk az a kicsi pult, hogy lagolt a capture egy kicsit nagyobb sónál már. Itt azért, amivel én be tudtam lagoltatni, az a sziget nagy színpad volt. Az már kicsit így döcögött, de ugyanúgy vitte, és visszavett a grafikából egy picit. Ami nagy hardware-es változás volt még a pultoknál, hogy a féderek azok nagyon-nagyon jók, nagyon jó minőségűek, a gombok szintén, azok vákum nyomásúak, tehát az a lényeg ennek a gomb működésnek, hogy nem fárad el az ujjad sok programozás után se, mert kisebb a nyomófelülete, esetleg az út, amin be kell nyomni a gombot, ezáltal nem fárad el az ujjad mondjuk több órányi programozás után sem. A féderek persze motorikusak, RGB színezhető a féder is, az összes gomb is, touch sensitive, a féder is, az encoderek is rajta. Én nagyon örülök ennek a színes fejlesztésnek, hogy RGB színezhető minden, mert ez lehet, hogy csak az én hülyeségem, vagy az én OCD-m, ADHD-m, nem tudom, de minden színekre szoktam szétbontani. Tehát én nem feliratozom a fédereimet, max, hogyha nagyon fontos, de hogy kirakom az effektjeim, kirakom a fő fédereim, a main dimmereket, és általában a grupokat szoktam beszínezni, hogy adott mozgófejesek, mondjuk a beamek azok kék szín, a derítők azok a piros szín, a egyéb spotok mondjuk sárga szín, és hogyha azokra írok effekteket, általában kopizom, ugyanazok az effektek vannak, akkor azokat beszoktam színezni, hogy mozgás effektben van 3 darabom, egyik ilyen szín, másik olyan szín, harmadik olyan szín, és tudom, hogy melyik lámpához tartozik. Úgyhogy nem szoktam túlzásokba esni, de valahogy nem tudom, ránézek, én így a színekből látom, hogy éppen mi történik a pulton. Hát a D9 az nagyon sok kijelzőt kapott, 11-et, ami lehet azt mondani, egy kicsit overkill, de ha megnézitek, hogy éppen mire való, akkor rájöttök, hogy amúgy mindig hasznos. Ugye az Attribute Editor, képzeljétek, találkoztam olyan emberrel, aki azt mondta, hát én úgy vágom a titánt, hogy úristen, és akkor mutattam neki az Attribute Editor kijelzőt, meg érezte, az mi? Hát az mi az Attribute Editor? Hát, ekkor a titán fan vagy, akkor hogy nem tudod, ez a legalapabb dolog szerintem. Ugye általában így szerkesztenek az emberek fönt ebbe a felső paraméter sávba. Az encoderekkel megnyitod az Attribute Editorodat, ott minden paraméterét eléred a lámpának, color picker-től elkezdve a késrendszerig, és talán még átláthatóbb is, főleg a késeknél, mert számokból, adatokból behúzni egy kést, az teljesen más, mint hogyha látod éppen, hogy mit csinálsz. Mert van egy A1, A2, B1, B2, ez sok embernek evidens, de mondjuk egy ilyen kezdőbb programozónak, aki nem igen használja a késes lámpát, annak kicsit nehezebb ez a dolog. Magamból indulok ki, mert először használtam késes lámpát, és csak így néztem, hogy na ez mi. Ezt ki kell tapasztalni. Nyilván nem nagy idő, pár perc alatt meg lehet tanulni, de sokkal egyszerűbb az Attribute Editorba bármit is csinálni. A fenti 3 kicsi kijelző, azt majd később fogjuk megtudni, hogy miért is olyan nagyon-nagyon jó, de azon bármit vissza tudsz rakni, bármilyen workspace-t, igazából a média, a megjelenítések és a layereket szoktuk oda kipakolni, amiről majd később fogunk beszélni egy kicsit, de nagyon hasznosak. A pult seggét megnézve, ami nekem nagyon tetszik és új fejlesztés, az az, hogy egy Luminex Gigacore switchet tettek a seggére, egy optikai csatlakozással. Szerintem ez is szintén egyedülálló. Van switch más pultokban is, de az, hogy egy Luminexet beletenni, ami szerintem a legdrágább switch a piacon, az... Mibe? De ez meg egy Luminex. És optikai csatlakozással, ami szintén egy nagyon jó dolog. Több kijelzőt rá lehet kötni erre is szintén. 8 fizikai DMX kijárat, meg az egyéb szokásos MIDI csatlakozások és hasonló. Ami nagyon jó feature benne, hogy tettek bele, nem látszik, de itt ebbe a kávába, itt végig van egy LED szalag, amit ezzel a gombbal tudtok kapcsolni, azaz van egy munkafényetek, és nem kell telefonnal a sötétbe kutakodni, mert a kábeleket rugdosni és hasra esni. Bekapcsolod, és látsz mindent tökéletesen.
Ugye ez a D9-el párhuzamosan kijött a D7-es széria. Ja, azt nem mondtam, hogy mindegyikből van két fajta, 2 kijelzős és 3 kijelzős. Az egyiknek 2.15 a fantázia neve, a másiknak 3.30, ami azt akarja, hogy 2 kijelző, 15 motoros féder, vagy 3 kijelző, 30 motoros féder. Ebbe is került egy switch, de ebben nem olyan drága. Ez meglátszik amúgy a két pultnak az árán is. Szerintem ennél kompaktabb pultot most nem igazán találunk az EMA, vagy az Evolite-nak a soraiba. Az EMA-nak a Compact XT-je még az, ami erre hasonlít. Viszont árban ez sokkal kedvezőbb, tudásban ugyanazt tudja. Úgyhogy szerintem itt evidens a kérdés, hogy mit választunk. Szerintem ugye motoros féderek, ugyanúgy RGB-zhető, ugyanaz a gombsor, ugyanaz a féderkiosztás, ugyanaz a készlet, minden ugyanaz a minőség. Ugyanúgy szünetmentes táp, szinte 2-3 kész, sőt ebből készült egy 0.15-ös verzió is, ami 15 féder kijelző nélkül. Azt inkább broadcastekre, tévékre, ajánlatos külön monitorokkal kiraktam a stúdióba. Integrációs rugalmasság. Nagy előnye az Evolite-nak, hogy nagyon könnyen integrálható nagyon sokféle rendszerhez, és ők abban erősek, hogy ők gyártottak saját rendszereket maguknak. Például az AI Generative és a Media Server, illetve a Prism, ami egy olyan média megjelenítő, mint a sokak által ismert Resolume. Annyi a különbség, hogy a Resolume-nál, hogyha össze akarod kötni a pultoddal, fel kell pecséned ugye dimmer csatornákat, a dimmer csatornákhoz hozzá kell rendelned az adott ablakokat, a kolumokat, amiket meg szeretnél jeleníteni. Ennek a rendszernek az a lényege, hogy összekötöd a kettőt, egyből látják egymást, ráböksz a gombra, kész, felismerték, működik a rendszer, és nem fog elvenni a paraméterszámodból egy darabot sem, mivel teljesen függetlenül működik. Hát ha felraksz mondjuk 100 valamit, akkor nem 100-kal kevesebb DMX csatornád lesz a pulton, vagy paramétered, hanem ugye megmarad minden. Ja igen, a Pioneer Pro DJ Link, ami a legkevésbé ismert szerintem, csináltak a Pio-val közösen egy olyan felületet a pulton belül, a Titánon belül, amivel hozzá tudod integrálni a DJ pultból kimenő jelet, ezáltal a BPM-et és a hangsávot is látod, konkrétan nem tudom, mennyire vagytok ismertek a Pioneer pultoknak a kijelzőjébe. Ugye fut a hangsáv, konkrétan ugyanazt a hangsávot látod, amit a DJ nyom, látod a fénypultodon, és hozzá tudsz rakni effekteket, és napra kész tudsz lenni, vagy pillanatkész, ha éppen a következő dropoknál, stb. Ugye ez a Synergy, itt tudod összekapcsolni a média szervereidet a bizonyos outputokkal. Ez is egy nagyon-nagyon egyszerű dolog, melyik output ugye felismeri az eszközt, ide ki fogja neked listázni, rányomsz lent a connectionre, ez a kis kapocs, onnan utána átböksz arra a szerverre, amiket szeretnéd használni, és már kész is az a zöld kis sávocska, és innentől felállt a kapcsolat a kettő között. Attribute editoron belül, amit az előbb is ugye említettem, belépsz, itt megtalálod szépen a library fájlokat. Az a jó, hogy úgy tudsz feltölteni média tartalmat a pultodra, hogy vagy bedugod a pendrive-ot a laptopba, vagy a laptopon lévőt feltöltöd, vagy bedugod a pultba a pendrive-ot, és azt feltölti a laptopodra. Tehát annyira kapcsolatban vannak, hogy bármelyik irányból működik a kettő. Azonnal meg tudod őket jeleníteni, úgy, ahogy fog majd kinézni a LED-falon is. Ja igen, feltöltési menete, ez is halál egyszerű, pik-pik, onnan hova, és már húzza is. A korábban beszélt layoutot, ugye ezek a függőleges csíkok, ezek LED bárok, csak kicsit ilyen kaputelefonos a minősége. Mögötte fut egy média tartalom, azt a kettőt össze tudod rakni, a Pixelmapperrel és a layout editorral, összehúzod a kettőt, mint két layert. A Photoshopban és a végeredmény az lesz, hogy a LED falon és a lámpákon is ugyanaz az effekt fog futni, és ahol éppen nem világít a LED falot, nem világít a lámpa. Van egy kicsi videónk, egy 1,5-2 perc kb. Az egyik Evolite-os nagy fénytechnikus készített egy demósót Capture-rel. Azt megmutatom nektek, hogy hogyan néz ki valójában egy ilyen nagyobb show.
csak elcsúszott a videó valamiért. Nem tudom miért, eddig jó volt. És megcsúszott valamiért. I got it somewhere. I don't know where is it. 3 minutes. Mindjárt akkor megcsinálom, addig a Roginak átadom a szót, és a végén megmutatjuk ezt a kis videót. So, Rogi, stage is yours. Try to fix it. I'll show it later. So let's see if we can get some video out of this. So, hi all. Yeah, sorry, hi. Hi all. Over here we have the GUI of the Avolite and it's totally empty. It's a new show. And we always claim, hey, we are pretty fast in programming. So I thought, well, we have 20 minutes. Let's build a show file. So now it's totally empty. And let's patch some fixtures. And we can lose this one, so I can use my mouse. I will go to patch fixtures, type in the name of the brand, let's say Roby, and let be 350, this mode, quantity 10, and I patch them over here, and I patch another one of 10, and I will say to my, don't make groups, but make my palettes, 10, and another 10 over here, and another 10 over here. Of course, we want to see what we are doing, so we close the patch, and we open our capture visualizer. So now if I select my lights and I press locate, you can see that my lights are already on in the visualizer. I want to move these lights around in my visualizer, so I select some lights, say to my wheels that they are visualizer, go to pen and tilt, and I can move them around in my visualizer. So let's say I want to make something of an effect, and I select another group of lights, and I want them over there. And I have 5 lights. Oh, that's 4, you're correct. Always want you to do it fast. Up. We have these 5 lights. Something like this. And we have another 5. And we put them over there. So a matrix of 40 lights. Select them all, move them to the middle. So now we can already start playing with it. When I said he had to make some groups automatically, he had already made these groups and he already made some palettes.
So let's make some quick groups. So my first row, my second row, my third row, and my fourth row. And I want to have a group with them all. Set legend of this all. 1, 2, 3, 4. And I can go to, this always moves around a little bit. You can move it very quickly with move and then touch ledge. 1 over there, oh, mouse. 2 over there, 3 over there, 4 over there, and all over there. I can make my screen layouts the way that I want it. And I can move this around again, and I want to have a lot of colors. And I can save my workspace. Now, let's say we always want this little effect that we have. So I will open my capture again. We always want this little effect that we have. So I press locate, and let's make a position. So I will go to my pen and tilt, say to my wheels that they are level. So I will put them in front, and I will select my rows, hit my fan button, and I always have to look on this screen where my fan button is. Yeah, thanks. And I can move them out of each other. Oh, now they're going as a whole. If I press my fan button, I can say fix group as fixture or fan within the group. So now I can fan my whole group out. So I make this a low position, and I want to make of this also a high position. Hit my fan. It's difficult when you have a microphone in the other hand. And this is a high position. So what everybody always wants is that effect. Go on when they're on top, they go down, they go off. In dark, they go up, and then they go down. Of course, first we have to say where the lights are. The console doesn't know where the lights are. So if I go to my group layout of this group, you can see that they are all here. I will put this over there. So I will open my canvas and say these lights are over here. These lights are over here. And no, these lights are over here. So now I've told my console where my lights are. I can put this manually or say over here, crop grid. So he locks everything in the grid. So when I start to move something around with my pixel mapper, he will know that he will not run out of this canvas. So let's make this effect. First of all, make a dimmer of this. So dimmer on, and let's say that we put the zoom small. Record by channel over here. So we have a dimmer channel. Okay, let's build this effect. I have these lights. I go to my shape and effects. I go to my keyframe shape generator, and I say create one. They have an auto locate dimmer on, so the lights will go on. And I will say, hey, the top position, add frame. The low position, add frame. Finish recording frames. This is my first frame. And you can see that they are on top, they move down, and they move up. So if I make this a little bit smaller, you can also see it on, when I give this some intensity on my fader, that they go up and down. I will make this big again. And then I can add another layer. So
that will be dimmer information, dimmer on, add frame, dimmer off, add frame. And I can say finish recording frames. Now you can see that this is the movement from top, down and up. So I can move this around wherever I want. And this is Avolites. Everything is really visible. We're not the brand that typing strings. We want to make software that's for you guys easy to use and make quickly a great show on stage. Our philosophy is that the show isn't in your console, the show is on stage. And if you need to spend like 100 hours or 400 hours to build a show file, to make a show, nobody's paying you those hours. You're not a software programmer, you guys are light operators. So you want to make something beautiful on the stage, so we have to provide it. Now you see, if I make this a little bit bigger, smaller again, that they're also dimming down. Now if I go to these settings and I say, hey, change the curve, so they're not dimming, but they are snapping, you can see that they are going up and down. Now, if I say a spread of 5, they will go after each other. And if I say my direction from the outside in, they will go from the outside in. Or from one corner, going to the other corner. Perhaps a bigger spread. Spread of like 15. Or random. There is no other console that can do this quickly. I started with a totally blank show. I patched, I made palettes, I made groups, and I already have my fixtures running, and this is 10 minutes. Of course, I can just say record over here. Or I can say, okay, make this big again. We're gonna add another layer. Add a layer. And we start in red. Add layer, and we end in yellow, add frame, finish recording frames. Now I want to have this over here, and I want to have this position somewhere there. Let's see, something like this. And now if you take a look what happens. They start in red and they end in yellow. The fun part is, because we work together with Capture, and so if I open Capture, and I say that I want to have my link of my console, he shows me all the lights that are patched. So now, and I need 2 hands. If I press this, and I press this, and I say, import at position, they're all imported as the position that I put them in my internal visualizer. So now if I go to live view, my light's already going inside of Capture. So now if I go to my plot, they will all have the address that is already in my console. So now if I want to change this address of this fixture, so if I go to my console and I say this fixture, and if I said show me your DMX address, this is fixture 11, right? So now if I go into Capture and I say to this fixture, you're not patch 11, but you're 3.1. So now the address is 3.1. Now, if I go into my console, my address over here is 3.1. So every time that I patch something, it's already put into Capture. The two softwares are really working together. So we have the internal visualizer, that's Capture, and over here I have the full version of Capture. So let's say we want to do something with video, because Avolites is the only brand that does video
and lights. I'll make them white. So I have over here software that's called Prism. Prism software you can download for free. And you want to connect those two softwares together. So then I have to go to my Synergy settings. Here he sees this software. And I want to connect them to, and I don't have a surface yet. So I say, oh, connect this surface to this show. And now he's connected the two softwares together. So I can say here, view my fixtures that are 2 layers. And I'll make the screen like this. And I'll open up my attribute editor. And I will put this over here. And of course, make a screen of this. Now, if I select this, and I will put this. So, can I do it like here? And this is this. Now, if I give this intensity, and I go to my media selection, and I select video, I am selecting video. So this is the Prism software, and this is my console. So I can just switch through different video content, and as soon as this is taking a little bit longer to load, but you will get all these video clips here in this screen. So you can just type it as an effect. So now I run this video. But now if I go to color mix, I can color this video just the same as I would do it as a fixture. So when you have a presentation, like over here, we have a presentation and I want to show you a video clip. It's just go on your console and the video starts on your screen. And if the video takes 2 minutes, hey, you say to the next queue, wait 2 minutes, and the light will go up again automatically. This is free, this is all in the software. So I can do everything with this fixture if I want. So if I go to Shape Generator and I say create a rainbow effect, my video will run a rainbow effect. Or if I want to create a movement and I say a circle, my video will run a circle. Just because we can. I'll select this layer, press locate. Now I run this video, and of course in your Avelights software, you want to see what you are doing. So when your software is on, your media server is on stage, you want to see on your console what you are doing. So you can open the video multi-view, and here I can select my different NDI streams. Change layout, I want to have it like this. So if I have multiple layers, I can see on my console every layer what's happening. So now let's do something with those lights. So I'll go and select this group of lights. And I say to these lights, let's make this. Can we make this a smaller screen so you can see what we're doing? Over there. Yeah. It's a bit small, but let's try. So I'll put these down. I selected those lights, my all group, and I will go to Shape and Effects, Pixel Mapper, create an effect. This is really small. And I say to my first layer, I'll make this big. And I say to my first layer, add an effect, listen to Synergy. And listen to my video layer. Give it some intensity. And now, my lights are listening to my video content. So I've still got this video content running. So if I change this, and I go to this workspace, and I select this layer, and I color my video,
my lights are listening to my video. So now if I make this white, and of course this is hell for my laptop because I'm running now 3 big software packages on my own laptop. But now if I select different video, you can see that I'm running video over my fixtures. So really, if you have like a show and you have some LED screens and you have some extra lights, it's really not difficult to do video and light at the same time. It's just really easy to connect the softwares together, and it's really easy to make really beautiful effects in no time. This is really easy. I was here at Ziget, and the guys asked me, can we do video over main stage? And we could, in half an hour, put video on every fixture on main stage. The only thing that we needed was a drawing. So the package is really powerful. And as you can see, we started from scratch. I'm now 20 minutes in, and we already have video running. We already did groups, colors, just a little bit of programming, and we're done. Any questions about this? This is clear for everybody. Yeah? There's a gentleman at the back. Any questions? No? No, it's such a... Oh, you know all. Okay, great, thanks. Thanks. Do you guys work with Evo Lights or not? Nobody? No? No, this guy over here works with Evo Lights. He already explained a lot about Evo Lights, about what we stand for. We are an UK-based company, but now part of the Roby Group. I don't know if he explained this. Roby bought Evo Lights almost 2 years ago. Evo Lights was from really old owners, so you can't take this company into your grave, so they had to sell it sometime. And Roby bought it, and that's a great, because a lot of things are going to happen in the next couple of years with Evo Lights. It's all UK built, so there's no China products involved, and also we have a lot of problems with copying. So China is copying a lot of our products, and that's for us a big problem, of course, because if they make a copy and steal our software, then we don't earn any money, and that's always a problem for us. And if they go on with this longer and longer and longer, every console brand will have to stop, because when you don't earn any money, you can't pay the software developers. Any questions about this? No? Would you like to see some other stuff or not? Yeah? Oh, shall I show you what we can do when we do this? Bigger show. Let's open. No, I don't want to save. So now we're opening a bigger show file. And let's open in the Evo Lights console. Disk load show. No, not import. Disk load show. This one load. So, no, this is the wrong show, of course. Disk load show. This.
So now, starting to complain, capture. Now you see there's a little bit more lights. Oh, shut up. In here, you can see a little bit more. You can see already video on LED screens. So let's do something with those effects. Close, let's say, to capture that we don't want to update. And first connect Prism again. So I will get all my buttons on the screen. So, and I will go to Open Workspace and I will go to my Synergy settings. I always have to look for this Synergy settings. Here you find already the video, so I'll connect it to an existing layer that's already in my show. And I can select here a layer, and I can select some video, or I can go again to my attribute editor, media selection, and run video again. Now you see that this is running the video, and this is really too hard for my laptop. So you can see that it runs video. Now if we select all those other lights over here, and I will release this one, and I will select those lights. Again, all X4 bars that are around my screen. And I will say to these shape and effects, pixel mapper, create an effect on my first layer. Listen again to my synergy. This surface, give this some intensity. And now you will see that these lights are following the video. And of course, this is horrible for just one laptop running video media server and visualization and AVO on the same machine. But you can see that it really is following every precise point of the video. Now, as we select different videos, so let's go to my fixtures, select my prism layer, and select different video. And now show capture again. You can really see that it's following the video. Just some little mapping. Any questions about this? No? Well, I think, looking at the time, I think this is it. Yeah? Or would you like to see something else? Oh, also fun. Because we can do also a lot with audio. Have you ever played, so we did video, and also a lot of shows you have shows that you want to have like an instart of audio. So in every console, there's also Winamp built in. So if I start the program Winamp, and I will patch Winamp as a fixture. So patch fixtures. Nullsoft Winamp, full version, over here. So now, if I take Winamp, and it's still in the menu, if I take Winamp, and I say play, and I will put in
volume. Is my laptop having any volume? Probably on the HDMI again. Come on. This. Yeah. Is it playing? No, it's not playing. There, I had some music in here. Why not? Is it responding to... I want a bigger screen. I know I want 2 screens. That's way easier to do than like this. Yeah, this is responding. And why isn't it selecting the audio? I think he lost the music. Always when you want to do these things quickly, there's no song playing. I don't know why it's not playing. But the fun part is, because you can control the audio, you can also let your timecode. So if I open a timecode window, I can let my timecode also listen to Winamp. So as soon as I press play, and I can also record that play as a normal cue in my cue list. So he will start the audio, and a timeline will run. So now I only have to program like a timeline. So record, create a timeline over here. And then I can say, okay, play, it will run. And it will also start then the audio. So now if I press record and I press, it's a recording. And now if I put these faders up, or I'll flash, and I put the faders up again, and I press stop, merge, and then I can press play again, you will see that my faders will go up and down as recorded on the timeline. So this is all in the same software package. You can start audio, you can start a video, and you can make really easy a timeline for a timecode show. And you see how easy it is. This is really AVO. Everything that we try to make is in understandable screen layouts. As I said before, you guys aren't software programmers. You guys are light operators. We are the guys that have to make really easy software, smart software, and that you guys can make a beautiful show on stage without programming for hours. Because normally, how long do you get to program a show? Between build-up and running a show? Are you getting like an hour, 2 hours, tops? What I just did was started from scratch. And in 20 minutes, I had already video running. So if you have a show and you have an hour, more than enough time to start from scratch without hours of preparation. And those hours that you spend
3 or 4 days in front of programming everything, nobody's paying those hours. There's only your own hours. Yeah? Cool. Now, well, if there aren't any questions, I would like to leave it at this. Then we're in time done. Yeah? Oh, great. Thanks for your attention. Yeah. Oh, you have the video? Oh, he has the video, so he can show it. Is the sound on? Yeah. Come on, Duga. Maxon vagyok. Előbb jó volt ugyanarról. Kaptok jelet? Nem kaptok jelet? Hát nem a laptopok baj, hanem a háborúról nem megy át valószínű. Csak az pattog. Az előbb ugyanezzel használtam, akkor jó volt. Előbb hangja volt. Kár érte. Majd megmutatom a standunknál. Figyeljetek oda. Akkor kihúzom a jacket. Köszi. No. Hát sajnálom, hogy nem láttuk a videót. Gyertek oda a standunkhoz, és ott meg tudom mutatni. Ott működni fog. Köszönöm, hogy eljöttetek. Tartunk oktatásokat minden hónapban 2 alkalommal, egy level 1-et és egy level 2-t. Tudtok vásárolni egész kedvező áron hozzá megfelelő eszközt, ami ilyen áron szerintem máshol nem jutok hozzá. 2 nap per alkalom, én nagyon ajánlom mindenkinek, mert a kurzus végén egy olyan kiváló fénytechnikusok lesznek, akik szinte bármilyen színpadon bátran programozni. Rögtési Marci. A Marcinál jobbak lesznek, az biztos. Ő csak a Pearl-höz ért. Neki az a érintőképernyő, az újdonság. Jó, úgyhogy találkozunk akkor a képzéseinket. Jöjjetek oda a standunkhoz, ott van egy QR kód, azt szkenneljétek le, azon el tudtok jutni a Facebook oldalunkra, a Zavolite Users Hungary. Ott szoktam meghirdetni az összes képzésünket, meg egyéb minden újdonságot, jön szoftver frissítés, vagy valami problémátok van a pulttal, nem sikerül valami, befagytok, elakadtok, kell valami segítség, akkor ott elértek minket mindig. Ilyen 1-2 órán belül szoktunk válaszolni általában. Köszönöm szépen még egyszer. Sziasztok!
Nagy szeretettel köszöntök minden online és offline nézőt itt a nézőteremben és az internet folyamán. Én Sebők Antal vagyok, az Apogee Electronics úgynevezett EMEA területeiért felelős sales menedzsere, ami gyakorlatban Európát, Afrikát, a Közel-Keletet és Indiát jelenti. Ebben a mai kis sessionben beszélni fogunk arról, hogy mi a legújabb fejlesztéseink egyike, egy új interfész család, amely elsősorban immerzív audióra született. De még mielőtt ebbe belekezdenénk, nagyon fontos lesz egy kicsit átnézni azt, hogy aki esetleg nem tudná, hogy az Apogee honnan jött, mit csinál és miért csinál, nagyon rövid történelmet megnéznénk ebből. Szóval, a történelmünket tekintve minden ezzel a kis filterecskével kezdődött 1985-ben, ami azt jelenti jelen esetben, hogy az Apogee idén 40 éves. Digitális értelemben dinoszauruszok vagyunk, de szerencsére meglehetősen innovatív dinoszauruszok. Ami a következőképpen ki is fog derülni, hogy honnan jutottunk el hova. Ezzel a kis filterrel kezdődött az élet, amely Sony orsós magnók hangját hivatott javítani. Ez egy fázisjavító és minden egyéb hangban segítő filter volt, és ezzel kezdődött az egész történet. Utána a következő több termék után a következő igazi komoly mérföldkő volt 1997-ben, amikor a képen látható AD8000-es konverter megszületett, nagyjából mindenki akkoriban akart egy ilyet. Ez már lehetővé tette azt, hogy nagyon jó minőségben lehessen 8 csatornán, akár adaton vagy más bővítőkártyákkal, akár Pro Tools-ra is felvenni. És ezzel indult igazából a digitális forradalma az Apogee-nak, amely már a számítógépes hangrögzítésbe is beférkőzött. Később, nagyjából 10 évvel később jött az úgynevezett Duet család, és a képen ennek a második iterációja látható, a Duet 2. Ez volt az első olyan igazán sikeres asztalra szánt audio interfész, amely tulajdonképpen forradalmasította az otthoni, tehát a home studio világát szerte az egész világon. A Duetnek most a harmadik iterációja éppen az aktuális termék. A formátum nagyon hasonló, de a dizájn sokkal futurisztikusabb, nyilván mindig igazodva az adott időszaknak a dizájn megfelelőségi elvárásaihoz. Később léptünk megint egy nagyot előre. A képen látható kis eszközke az úgynevezett Jam, aminek most már a 4. iterációja éppen, ami hozzáférhető. Ez volt az első teljesen hivatalos olyan Apple iOS kiegészítő, tehát iPhone-ra és iPad-re, amely arra volt hivatott, hogy nagyon jó minőségben lehessen akár útközben, akár otthon felvenni, vagy gyakorolni, vagy bármi más tenni egy gitárral, és mindezt nagyon stúdió minőségben lehessen megvalósítani. Nyilván ez ugye ugyanúgy iPad-re is eljött egészen 2012-ben, tehát innentől a teljesen mozgásképes, teljesen on-the-go hangrögzítés is megvalósítható lett. Később tök más termék mellett nagyjából ugrottunk egy pár évet előre, a képen a Symphony IO Mark II, tehát a 2-es kiadású MK2-es verziója látható a flagship konverterünknek, ami a Symphony IO. A Symphony IO az egy moduláris rendszer, bővíthető Pro Tools-szal, Dante-val, bővíthető akár még SoundGrid kártyával is, és emellett akár 32x32, tehát 32 be és 32 ki IO-val lehet tovább menni egészen a rögzítés felé. Ez egy Thunderbolt-os interfész, és tulajdonképpen láncba köthető akár 256 sávig, akármennyi elem. És amiről ma viszont szó lesz, és sokkal inkább egy aktuális téma, az a Symphony Studio család, amely a legújabb hangkártya generációnk, 3 darab elemet tartalmaz. Ezt ebben az esetben már USB-n képzeljük el, nem Thunderbolton, és elsősorban az immerzív audio világára született. Tehát 3 darab eleme van ennek a családnak, a 2x12-es, tehát a 2x12, a 8x8-as, az 8x8, és a 8x16-os, tehát az 8x16, és ezek elsősorban arról lehet őket nagyon jól megismerni és bekategorizálni, hogy mivel ez egy Symphony, ez az Apogee-nál a flagship, tehát gyakorlatilag a legmagasabb elérhető hangminőség, tehát ugyanazokat a hangokat lehet vele kicsalogatni, akár mint a nagy Symphony IO-val, viszont sokkal kedvezőbb áron és kicsit más opciókkal. Mindemellett ugye bemeneti és kimeneti DSP-t is tartalmaz, ami azt jelenti, kicsit később majd részletesebben is elmagyarázva, hogy nem csak simán felvehetjük a hangunkat, hanem a kimeneti oldalt is, tehát a monitorozásban is, és a bemeneti oldalon egy Channel Strip pluginnel testre lehet szabni azt, hogy milyen végeredményeket szeretnénk elérni.
Minden bemenet mic, tehát mikrofon és vonalszintű mic és line, ami azt jelenti, hogy egyetlen egy aprósággal azért számoljunk high-Z, vagyis magas impedanciás gitárbemenetet erre csak kiegészítővel tudunk csatlakoztatni, de nem is ez a hangkártyának az elsődleges funkciója és szerepe. És emellett ugye USB-C is, egy úgynevezett class compliant eszköz, ami azt jelenti a gyakorlatban, hogy nem szükséges hozzá driver sem Windowson, sem Mac-en, és még iOS-en sem. Tehát nyilván ahhoz, hogy használni tudjuk az eszköz teljes kapacitását, ahol a megfelelő meghajtó szoftverre szükség lesz, de nem driverként, hanem vezérléshez, ez az Apogee Control 2, a Control 2-es alkalmazás, erről beszélünk egy kicsit valamivel részletesebben is. Specifikációk szempontjából kicsit közérthetőbben megfogalmazva, tehát 3 darab eleme van ennek a családnak, hogy az előbb is beszéltük. A hozzávetőleges árazása, kicsit kiállok a képből, a hozzávetőleges árazása nemzetközi viszonylatban nagyjából így néz ki, a magyar forintos árakat pedig a magyar forgalmazónál tudjátok megkérdezni. Annyi azért mindenképpen leszűrhető, hogy az árak tekintetében ez a Symfonyhoz és az Apogee árazásához és minőségi faktorához mérve egy magasabb színvonalú hangot tudtok egy sokkal elérhetőbb áron is megszerezni, hogyha erre esetleg szükségetek van. Na most, hogyha az anatómiáját nézzük a készüléknek, és a specifikációkról beszélünk még kicsit később, egy picit bővebben is. Tehát az anatómiáját, hogyha nézzük a készüléknek, akkor gyakorlatilag látható az, hogyha balról jobbra haladunk, hogy 8 gombunk van egy OLED kijelzőnk, illetve egy vezérlő encoderünk, egy knob, illetve valamint megtalálható még a fejhallgató bemenetek, ezek 2 teljesen független fejhallgató Matrix, illetve maga a bekapcsoló gomb itt az előlapon. Tehát fantomtápot tudunk állítani, ott egészen jól láthatóan ott a bal sarokban, mögötte a csatorna bemenetek nézete látszódik. Ugye minden gomb megnyomásánál nem csak bekapcsolunk egy funkciót, mert ez nem bekapcsolás elsősorban, hanem az OLED kijelző vált arra a funkcióra, aminek a gombját megnyomtuk. Mellette ugye az OLED kijelző található, illetve még bal oldalon, a csatornaválasztó és a Soft Limit található. Meg a Soft Limit egy hasonlóan dinoszaurusz korú, de folyamatosan fejlesztett képesség az Apogee világában. Ez egy olyan limitet jelent, amely a hang roncsolása nélkül egészen jól meg tudja fogni a kiugró píkeket, és ez már az AD8000-ben is benne volt, úgyhogy nagyjából lassan 20 éve az Apogee egyik alapvető építőeleme, és ezt szoftverként is meg lehet most már szerezni. Megtalálható ilyen formában az interneten és az Apogee boltokban és a kereskedőknél. Tovább haladva a vezérlő encodert lehet még megfigyelni, ugye ez egy ilyen multifunkcionális megnyomható encoder, amely gyakorlatilag az OLED kijelzőn megjelenő funkciókat hivatott részletesebben beállítani. Köszönöm szépen. Illetve a fejhallgató kimenetek vezérlésével folytatnám a jobb oldalt. Mind a 2 fejhallgató Matrixnak külön gombjai vannak. A Studio Monitor vezérlésnek a menüpontja pedig ott található, valamint ott van még a Home gomb, ami gyakorlatilag kiugrik előre a jelenleg is látható állapothoz, ahol meg tudjuk szemlélni a ki- és a bemeneteknek a különböző jelszintjeit. Ugye egy 8x16, tehát egy 8x16-os elem, vagy egy modell látható a képen, tehát ennek megfelelően bal oldalt a 8 darab bemenetet, jobb oldalt pedig a 16 darab kimenetet láthatjuk. A fejhallgató kimenetek vannak még oldalt, ugye 6-3-as és 3,5-es standard szerint, illetve a bekapcsoló gomb látható még. Na most, hogyha hátuljára váltunk, akkor ugye a bemenetek egyértelműen bal oldalt láthatóak, ugye ezek analóg XLR bemenetek, és DB25-ös kimenetek vannak rajta. Igen, DB25, ez egy-két embernek lehet, hogy felvonhatja a szemöldökét, de a lényeg, amiért ez így készült el, az volt, hogy az árat megpróbáljuk a megfelelően, tehát a legelfogadhatóbb szinten tartani, és emiatt a DB25 volt az a bekötési mód, amely egyrészt segítette azt, hogy ne kelljen 2 unitos eszközt fejleszteni, rengeteg XLR-rel, vagy jackkel, vagy más hasonló analóg csatlakozással, hanem beleférjünk egy unitba, és emiatt sokkal elfogadhatóbb áron is lehessen kínálni a termékeket. Na most, hogyha átmegyek a túloldalra, talán egy kicsit kevésbé lógunk bele a képbe. Szóval az USB-C, amit mondtam is, hogy egy class compliant eszközről van szó, így föl lehet rakni bármilyen MacBookra, vagy mai modern PC-re, illetve most már az iPhone-ok és az iPad-ek is így készülnek. Illetve a jobb oldalán van még egy IEC, teljesen szabványos tápcsatlakozás, sokan a számítógép kábelnak ismerik ezt, de ugye ez a szakmában egy teljesen bevett kábel, és egy csatlakozó forma, úgyhogy ez van még rajta az eszközön. Na most, a verziókat egy kicsit bővebben, ha kitveséznénk, az lehet, hogy segítene a dolgon. A 8x8-as, ugye ő kvázi a legkisebb, a legkevesebb késbemenettel bíró darab, a klasszikus stúdió konfiguráció, a spirituális utódja az Ensemble Thunderboltnak, ugye ez az előző 1 unitos hangkártyája volt az Apogee-nek,
Viszont ez már egy szimfoni, tehát ennek a minősége, az elérhető hangminősége sokkal-sokkal magasabb. És a másik kettő viszont arról szól, amire főleg a család elsősorban készült, ez az immerzív audio, tehát a Dolby Atmos, Ambisonic és minden egyéb immerzív formátumnak a jól meghallhatósága és a lekeverhetősége szempontjából készült. Ugye a 212-es olyan Dolby Atmos stúdiók számára készült, ahol a költség nagyon fontos tényező, és emellett még ugye a csatorna szám is csak arra van szükség, ami feltétlenül kell az Atmoshoz. Ugye a legkisebb Atmos konfiguráció 7.1.4, ami kvázi 12 csatornát jelent, ugye ebből ered a 2x12, tehát a 2x12, és 2 mikrofon vagy vonalszintű bemenet is helyet kapott az eszközön azért, hogyha véletlen valamit fel kellene venni, vagy meg kellene játszani, akkor ez is megvalósítható legyen. Na most, a 8x16-os a legnagyobb, és mondhatnánk azt, hogy best of both worlds, vagy hogy mind a két világból a legjobb, de annál egy kicsit több is. Mert ugye itt már a 16 csatorna kimenet is megvan, ami a 9.1 pont, vagy 9.2 pont, tehát a legnagyobb Atmos konfigurációknak is egy elérhető csatorna számot hoz létre. És a külső hardverek ugye a 8 darab bemenet miatt ugyanúgy csatlakoztathatóak, tehát igazából, hogyha vannak külső vasaink, vagy vannak mondjuk analóg keverőnk, vagy bármi egyéb, akkor ezt ugyanúgy meg lehet ezzel az eszközzel valósítani, és meg tudjuk így az Atmos keverést is csinálni. De ehhez azért kell más is, és ezt mindjárt meg is beszéljük, hogy mi. Nos, visszatérve kicsit a specifikációkra. Tehát mindössze egy rack-hely, tehát egy rack unit, ami az eszköz méretét adja. A kimeneti DSP az több mindent is csinál. Megadja először is, megoldja nekünk a szobakorrekciót, megoldja a hangfalmenedzsmentet, ugye a Dolby Atmoshoz, bármiféle egyéb szoftver igénye nélkül. Tehát a hangfal késleltetés, a szoba szimuláció, ez egy nagyon fontos dolog lesz, ezt később egy kicsit jobban kifejtjük. Tehát a szoba szimuláció, a szoba korrekció és a mélyláda menedzsment is az eszköz funkciói közé tartozik a kimeneti DSP-n. 2 előlapi független fejhallgató kimenet jön ezután, ugye 3,5-es és 6.3-as. Ugye ez Apogee Zero Ohm fejhallgató technológiát jelent, ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy 30 ohmtól egészen 600 ohmig bármilyen fejhallgatót lehet használni. Semmilyen gond nem lesz a hangerővel, az elérhető felbontással és semmi mással is. Nem lesz szükség arra, hogy külön fejhallgató erősítőt vegyünk azért, hogy a 600 ohmos fejhallgatónkat is rá tudjuk kötni az eszközre. Illetve az Apogee Remote kompatibilitás is megoldott, ugye ez most már minden Apogee hangkártya jellemzője, ami azt jelenti, hogy nem csak a Symfony családhoz használható, később meg fogom mutatni, hogy néz ki az Apogee Remote. Így ugye a stúdiónak teljes funkcionalitást tudunk adni, főleg akkor, hogyha mondjuk nem csak a keverő előtt vagy az asztalunknál, hanem mondjuk a felvevőből is kell valamit csinálni. Vagy gyorsan elérni funkciókat, amit nem menüből szeretnénk kikotorászni. Funkcionalitásra, ha rátérünk, bemeneti DSP, hogy kicsit jobban kivesézzük, mi miért jó és mi miért fontos. Egyrészt ugye direkt monitoringhoz a bemeneti DSP rettentő nagy segítséget tud adni azért, hogy meg tudjuk nézni azt, hogy hogyan hallatszik a valóságban az, amit felveszünk. Illetve menthető prezetek vannak benne a gyorsabb munkához, és ugye standalone üzemelésre is alkalmas az eszköz, ami azt jelenti, hogy nem feltétlen kell hozzá mondjuk számítógépet használnunk, hanem adott esetben akár egy tablettel, vagy bármi olyan kevésbé helyez kötött dologgal is el tudunk indulni, és ugye standalone módban az is működik, hogy nem kötünk rá számítógépet, hanem az eszköz beállításai, amik el vannak benne mentve, ugyanúgy használhatóak lesznek mondjuk akár teljesen függetlenül is egy színpadi konfigurációban. Ez egy kicsit extrém megoldás, de működik. A plugin a bemeneti DSP-n így fog kinézni, ez egy update-ként fog érkezni a most már elérhető modellekhez a következő nagyjából 4 hétben. Egyszerű dolgokat látunk viszonylag innovatív külsőben, gyakorlatilag egy parametrikus equalizert láthatunk, ugye 4 bendünk van és a hozzátartozó filterek, illetve van egy viszonylag egyszerű kompresszor, tehát ez a viszonylag egyszerű kompresszor itt oldalt látható, ugye viszonylag egyszerű 3 az 1-hez, 5 az 1-hez, 10 az 1-hez tömörítési aránnyal, illetve ugye van egy thresholdunk, illetve egy drive-etünk, tehát, és ugye meg is tudjuk azt is cserélni, hogy az equalizer és a kompresszor az milyen sorrendben jön egymás után, és egy kis pluszként tudunk egy kis torzítós drive effektet is hozzátenni, egy kicsi túlhajtást hívjuk inkább teljesen szakszerű nevén, mindössze a hanghoz. És akkor gyakorlatilag így testre tudjuk szabni azt, hogy milyen hangokat szeretnénk kihozni az eszközből bemeneti oldalon. Ezeket presetként el is lehet menteni, ahogyan alul látszódik, és ennek folyamányaképpen a standalone vezérlés is megoldott, de ugyanúgy, hogyha mondjuk olyan helyre megy az ember, vagy 2 stúdiója van, ott otthon felkészül, és mondjuk van egy nagyobb stúdiója, vagy bármi hasonló, vagy a havernál van egy másik, akkor egymáshoz is át tudják vinni a saját bemeneti presetjeiket, tehát mondjuk az éneklést ezt nagyon meg tudja gyorsítani, hogy nem kell újra beállítani az összes hangot. Kimeneti DSP, hogy a másik oldalt is szemügyre vegyük.
Ugye ez megoldja nekünk a szobakorrekciót, a hangfalmenedzsmentet, és ugye ebből, hogyha jobban megnézzük a funkciókat, az első lesz a szobaszimuláció, amit meg szeretnék mutatni, na ilyet nem sokan tudnak. Tehát, mint a képen is látható, meg tudjuk adni metrikus és amerikai mércében is, hogy hogyan nézzenek ki a különböző dimenziók, tehát a szobánk hossza, szélessége, magassága, ez jelen esetben metrikusként van itt ábrázolva, tehát hogy mi is értsük méterben, illetve meg tudjuk adni a szoba falainak, padlójának és mennyezetének az anyagát, és ebből az eszköz kiszámolja a szobának a megfelelő dimenzióit, ami segít a szobakorrekció megoldásában. Tehát nem csak egy későbben mutatott roomikünk van, egy ekvalézer, ami a szobát segít kihúzni megfelelőre, hanem szimulálni is képes az eszköz saját önmaga a szobát, tehát nem arról van szó, hogy ez egy olyan szoftver, ami egy pluginként fut a gépen, vagy egy harmadik féltől jön, vagy valakitől behúztuk egy külső kooperáció révén, ez egy teljesen saját fejlesztésű megoldás, ami az eszközön fut. Tehát nem kell hozzá semmi egyéb. Ugyan a számítógép képernyőjén látható Apogee alkalmazásból lehet ezt előhozni, ott oldalt, ezen a kis szoba piktogrammal ezt az egész működést, de ez az eszközben fut, és csak a vezérlését oldjuk meg laptopról, vagy számítógépről, iPadről, bármi másról. A kimeneti DSP-ben a következő, amit meg szeretnék mutatni, ez a szobakorrekció lesz. A szobakorrekció jelen esetben egy 16 bendes, teljesen parametrikus EQ-t jelent, és ugye az előbb nem mutattam meg, mert átugrottuk, de a hangfal késleltetés is ide van alulra betéve, egészen mind a 16 kijáraton. Ez azért is van így, mert mivel elkezdjük a hangfalakat késleltetni, megváltozik ugye a szobának és az egész viselkedése, és így az EQ-t is jobb, hogyha egy képen látjuk a hangfal késleltetéssel, mert így könnyebben tudunk reagálni a különböző változásokra. Fontos, hogy a hangfal menedzselés szempontjából itt oldalt is tudunk váltani könnyen a különböző monitorvezérlési módok között, tehát stereo 5.1, 7.1.4 ugye a legkisebb Atmos, és mondjuk 9.1.6 a következő Atmos lépcsőként van jelen, de egészen 8 különböző hangfal változatot tudunk elmenteni. Tehát, hogyha éppen 9.2.6-ot, vagy 7.2.4-et, vagy bármi más egyéb konfigurációnk van, az is gond nélkül létrehozható, és a legfontosabb az, hogy lehet menteni, behozni, és kicserélni is különböző mérési eredményeket. Dolgozunk azon, egyelőre nem tudom még megmondani hivatalosan, hogy melyik szoftverrel, de lesznek különböző harmadik féltől származó alkalmazásoktól is behívható görbék a különböző szobákról. Tehát, hogyha volt mérésed valamelyik másik konkurens alkalmazásban, egy standalone pluginban, nem mondhatok neveket sajnos, de ha volt ilyen, ez idővel majd behozható lesz ebbe az EQ-ba is, és így azért mégiscsak meg lehet gyorsítani a dolgokat, mert nem kell újra mérni a szobát. Na most, a kimeneti DSP-ben van még egy nagyon érdekes dolog, ez a mailláda management. A mailláda management ugye elsősorban arra hivatott, hogy a különböző mailládákat, azoknak a hangját hozzá tudjuk hangolni a rendszerünkhöz. Ugye aki már dolgozott mailládával, az tudja, hogy a mailládák azért tudnak egész érdekes anomáliákat teremteni a különböző termekben, fázishibákat, különböző állóhullámokból akadó kioltásokat és hasonló dolgokat. És ugye ezeknek a menedzselése egy nagyon fontos szempont ahhoz, hogy egy jól működő Atmos rendszerünk, vagy egy jól működő stúdió lehallgatási környezetünk legyen. Tehát ez jelen esetben így néz ki, hogyha a basszusmenedzsmentre állunk rá, az összes hangfal szempontjából látható az, hogy melyiknél hol van a crossover, tehát az elváltó frekvencia, ezt ugye milyen görbével, milyen meredekséggel végezzük, és ugye gyakorlatilag azt is meg tudjuk mondani, hogy melyik szub legyen az 1-es vagy a 2-es adott esetben, hogyha bármelyiket is szeretnénk így használni. És ugye így azért ez megkönnyíti azt, hogy ne csak rákötve legyen egy szubláda, aminek a hátulján tekercselünk, ami egy tök jó dolog, de ezek a plusz funkciók segítik azt is, hogy ez egészen részletesen beállítható legyen. Na most, ugye volt egy monitor workflows, vagyis monitorozási módok menüpont is a DSP-n belül, ami ugye azért is tök fontos, mert ugye kevesen kevernek helyből Atmosban, tehát a legtöbben úgy csinálják az Atmos keverést, bár erre is többféle iteráció van. Tehát a legtöbben úgy csinálják, hogy először elkezdik sztereóban, vagy 2.1-ben, onnan mennek föl 5.1-re, és utána 5.1-ből állnak át 7.1.4-re, vagy 9.1.6-ra, vagy bármilyen más magasabb Atmos elosztásba, attól függ, hogy zenére, vagy filmre készül az adott matéria. És ugye emiatt ugye a többféle hangfalpár közt is gyorsan tudunk váltani. Ugye sok embernek néz ki úgy a stúdiója, hogy van mondjuk egy széles sávú bazi, nagy hangfala, vagy nagyobb bacska, és mondjuk van egy tök egyszerű pici, ami lehet egy Audaton, lehet egy NS10, vagy bármi más, ami arra hivatott, hogy megnézzük azt, hogy a való életben az átlag konzumer felhasználó hogyan fogja nagyjából hallani azt, amit mi dolgozunk, legyen az film vagy zene. Tehát
ugye a monitorozási módoknál, hogyha rákattintunk az adott leképezésre, legyen a stereo 5.1, 9.1.6 vagy bármi más, akkor kapunk róla egy vizuális képet. Ez egyrészt azért is segít, mert alul is látható az, hogy melyik ki- és bemeneten ki hogyan szerepel, és melyik hangfalnak valójában mi a szerepe az adott fölállásban. Ez ugye a legkisebb Atmos konfiguráció. Tehát ugye a szubládát látjuk itt bent, ez a 4 hangfal a cloudot, vagyis a plafon mennyezeten levő hangszórókat jelképezi. Ugye elől az LCR-ünk van, és akkor van még az oldal és a hátsó sugárzónk is a 7.1.4-es fölálláshoz. Ja, még amit hozzá kell, hogy tegyek, tehát bármi másra is kattintunk, akkor az vizuálisan ugyanígy meg fog jelenni, és látni fogjuk, hogy ki kicsoda, és akkor ezekhez sokkal könnyebben hozzá tudjuk azt is állítani, hogy éppen ki hol helyezkedik el, és a késések szempontjából a késést változtatjuk, a hangfalnak a helyzete is változik az ábrán. Ez megint csak segíti a vizuális beazonosítást. Szóval van egy szoftverünk, a Control 2, ami arra hivatott elsősorban, hogy az Apogee hangkártyáit egy közös platformon vezérelje. Ez nem úgy működik, mint régen, mert változtattunk ezen, és régen úgy volt, hogy a Symfony családnak külön szoftvere volt, a kisebb hangkártyáknak vagy külön, vagy egy közös platformja volt, ez attól függ, melyik évet nézzük. Régen volt ugye a Maestro, most már, és volt mellett a Symfony Control, és most már csak az Apogee Control 2 van, ami minden hangkártyához, minden interfészhez használható. Pár funkciót is beletettünk pluszba. Például van a talkback funkciónk, ami gyakorlatban azt jelenti, hogy most már meg lehet azt csinálni, hogy adott esetben, ha mondjuk egy felvételi szituációban otthon dolgozunk, akkor a laptopunk mikrofonját tudjuk arra használni, hogy vissza tudjunk beszélni az énekesnek a fülébe. Nem kell ezért bekötnünk egy analóg mikrofont, nem kell ezért egy sokkal nagyobb setupot összehoznunk, hogy mondjuk talkback funkciót tudjunk használni. Simán használjuk a laptopunknak, vagy akár a tabletünknek, vagy a telefonunknak is a saját mikrofonját erre. Ugye maga a szoftver az a hangfal vezérlésre és távvezérlésre is tökéletesen alkalmas. Illetve van egy loopback funkciónk is, tehát gyakorlatilag bármit meg tudunk csinálni ezzel a szoftverrel most már, ami az Apogee interfészekkel lehetséges. Jelen esetben ez így néz ki, ugye az előbb már láttunk belőle egy-két érdekes snittet, a különböző hangfalvezérlés és egyéb módok, hogy ezeket oldalt tudjuk változtatni. Ugye a monitor workflow, a talkback és a kimeneti felállások itt oldalt érhetőek el, illetve megmondja a szoftver azt, hogy melyik interfészt használjuk, milyen sample rate-en, tehát milyen mintavételezésen, illetve a peak hold és a különböző vizuális állapotok, hogy mikor essen vissza a peaknek a kis jelző pálcikája, és mennyi idő után. Ugye látjuk az adott különböző csatornákat, hogy éppen az analóg bejáratok szerint mit látunk. Ugye nyilván egy 2x12-es Symfony stúdiónál csak 2 analóg bemenetünk lesz. Jelen esetben ugye ez egy 8x16-osról lett, ugye itt oldalt látszik leventve ez a kép, tehát ez 8 analóg bemenetig működik. Ugye ezeknek a génjét tudjuk még állítani gond nélkül itt, hogy milyen jellegű a bemeneti jelszintünk, tehát mikrofont vagy vonalszintet fogadunk, illetve a fantomtápot, a soft limited csatornánként kapcsolhatjuk, nyilván a fantomtápot is, tehát nem 4-esével, 8-asával, 2-esével, mint egy csomó konkurens interfésszel, hanem 1-esével, illetve a fázisfordítást tudjuk még itt megvalósítani csatornánként. Van egy panorámánk is mindenhez, illetve van még ugye maga a fader, ami kvázi a csatornának a jelszintjét hivatott állítani, ugye alul még a mutolás, tehát a némítás és a szóló, ami még összehozható, ugye ez teljesen független a davunktól, tehát amit itt csinálunk, ez teljesen független attól, hogy mi van beállítva a különböző stúdió szoftverekben, amivel dolgozunk. Oldalt még ugye azt lehet megcsinálni az eszközzel, illetve a szoftverrel, hogy a fejhallgató kimenetek, azok honnan vegyék a jelet, tehát teljesen 2 független fejhallgató kijáratunk van. Tehát nem azt jelenti, hogy egy van leduplázva, hanem teljesen szabadon lehet azt állítgatni, hogy mit szeretne hallani mondjuk az énekes, mit szeretne hallani a producer, és hogyan fog működni ez az egész történet bent a stúdióban. Van még itt pár funkciónk, ugye tudunk egy némítást csinálni, és emellett tudunk még egy dimmelést csinálni, ugye visszaugrani egy teljesen elfogadható, mondjuk egy -20 decibellel alacsonyabb jelszintre, hogyha mondjuk már nagyon üvöltene a rendszer, vagy mondjuk éppen beszélni szeretnénk valakihez, és mondjuk ezt nem a talkbacken keresztül szeretnénk megtenni, illetve van egy szumma gomb itt oldalt, ami gyakorlatilag monósítja a jelet a fejhallgatóban, hogyha erre éppen szüksége van valakinek. Külön látható a fejhallgatóknak a kimeneti jelszintje, illetve az összes kimenete is még külön pálcánként megnézhető itt az eszköznek. Alul a hangfal konfigurációk között is van egy gyors választógomb, tehát láthatjuk, hogy innen is át lehet ugrani stereo 5.1, 7.1.4-re. Nyilván, hogyha azt részletesebben szeretnénk csinálni, akkor a Monitor Workflows beállítási panelra lesz szükség.
illetve a masternek a kijárata, az pedig itt van oldalt, és ennek is ugyanazok a kezelő funkciói vannak, amelyek hozzáférhetőek a fejhallgatóknál. Egyszerű dolog még mellette, hogy lehet állítani nyilván a fényességét ennek a szoftvernek. Ezt ilyen sötétre csináltuk, ez azért is van így, mert egy sötétebb, ilyen kis félhomályos stúdió környezetben kevésbé fogja kiégetni az agyunkat, de nyilván ezt lehet változtatni, és ha valaki ezt szeretné. Valamit itt fönt még ezen a kis piktogramon beállítani, ezt is nem sokáig meg fogom mutatni, hogy néz ki. És még egy dolog, főleg Windowson érdekes ez, de a operációs rendszernek a hangerejét változtatja, a main out, hogyha ezt tekergetjük, vagy csak és kizárólag egy adott kijáratot állítson, vagy a fejhallgatót állítsa a main out az eszközön. Ez azért lehet fontos, mert sokakat zavarhat az például a Windowson, hogyha mondjuk tekergeti a main out kimenetet, mondjuk a DAV-ban, de közben belenéz a YouTube-ba, mert lerakta tálcára, akkor a YouTube is halkabb lesz, ez sok embert zavar. Ezért lett egy ilyen funkció beépítve, hogy azt is meg lehet mondani, hogy a hangkártyának a fő kijárata az csak a Studio szoftvert, a fejhallgatót, vagy éppen a Windowsnak, vagy a Macnek a fő hangerejét állítsa. És 2 mixerünk van, ez a másik dolog még, hogyha esetleg olyan workflow-ban dolgozunk, hogy egyik nap mondjuk felvételünk van, a másik nap keverni szeretnénk, akkor ezt egy gombnyomással meg tudjuk cserélni, nem kell átkonfigurálni az egész szoftvert. Úgyhogy próbáltuk ezt minél flexibilisebbre és minél könnyebben kezelhetőre csinálni. Én azt gondolom, hogy meglehetősen ismerős és ilyen industry standard, tehát ilyen iparágnak megfelelő formátumban sikerült ezt kialakítani. Na de, beszéltem már róla sokat, viszont még nem láttuk közelről, hogy az Apogee Control hogyan néz ki. Ez az Apogee eszközöknek a szabványosított távirányítója. Ezt a számítógéphez csatlakoztatjuk, nem az interfészhez. Emiatt ugye teljesen szabadon működik. Az, hogy az interfészünk hol van, az kevésbé fontos. A számítógépünk hol van, az sokkal fontosabb. Tehát hova az egerünket be tudjuk dugni, oda őt is be tudjuk dugni. És így ezért talán egy kicsit plastikusabb a dolog. Ugye szabadon konfigurálható eszközről beszélünk. Ugye látható, hogy 1, 2, 3, 4 A, B, C, D gombok vannak rajta. Ezt a beállítási panelem be tudjuk állítani, melyik mit jelentsen. Tehát teljesen szabadon, hogy nekünk mire van szükségünk az adott esetben, hogy mondjuk az 1-es gomb az némítsa a fejhallgatót, a B gomb az egy tök más lehallgatási környezetet adjon, tehát mondjuk 4 hangfal beállítás lehet az A, B, C, D, vagy az 1, 2, 3, 4, ez is tőlünk függ, tehát amelyik nekünk szimpatikusabb. Illetve ugye látható a nagyobb gombokon beállítható, ugye, hogy a mikrofonoknak a hangerejét szeretnénk melyik bemenetet, ugye 1-től 8-ig ugye ez kiválasztható. A fejhallgatóknak a kimenetét szeretnénk állítani, látható, hogy 2 ledecske van a fejhallgatók alatt, tehát ennek megfelelően azt is be tudjuk állítani, hogy a nagy encoderrel itt alul melyik fejhallgató, amelyik éppen világít, azt tudjuk állítani. Nyilván ugye ez a felső kijelzőnek a legfontosabb szerepe. Ebben az eszközben, a Symphony Studio-ban sajnos ez a gitár piktogram, ami egyedül nem fog működni, de ugye ezt megbeszéltük a kis prezentáció elején, hogy ez miért van így. Illetve a hangfal hangerőket tudjuk még állítgatni. Ez meg ugye gyakorlatilag a main outot jelenti jelen esetben, vagy hogyha beállítottunk itt a kis betűs gombocskákra valami mást, akkor azt. Tehát ugye ezért is teljesen totálisan testre szabható ez a kis vezérlőeszközöcske. Szóval, röviden és tömören. Az Apogee-val meghatározzuk a digitális audiót nagyjából 1985 óta. Ami azt jelenti, hogy soha nem másoltunk, lehetőség szerint mindig arra próbáltunk menni, amit mondjuk a usereinktől, a felhasználóinktól, illetve a szakmától nagyjából elvárásként láttunk, vagy esetleg úgy láttuk a piacon, hogy szükség lehet valamilyen olyan formátumra vagy megoldásra, ami még nincs. Ugye ezért van egy csomó olyan egyedi funkciónk is, például a szobaszimuláció, amely csak most kezd el a konkurens interfészeknél is bejönni a piacra. Nyilván ugye ez egy pár éves fejlesztés, mire idáig eljutottunk, úgyhogy hála a jó égnek ez is kútfőből pattan ki. És próbáljuk úgy csinálni, hogy lehetőség szerint olyan válaszokat találjunk a felhasználóknak az érdeklődésére, amelyek a valós életből származnak. Nagyon szépen köszönöm, és hogyha kérdésetek van, vagy bárkinek akad bármilyen, akkor azt most tegye föl, és ne később, mert akkor már nem leszünk itt. Köszönöm szépen. Tehát még egyszer a kérdés ugye az volt, hogy a fejhallgatók külön buszon vannak, és akkor ugye nem 16 kijáratunk van, hanem 18. Tulajdonképpen igen, olyan értelemben, hogy valamelyik fejhallgatóra ugye azt címzel be, amit akar, tehát bármelyik azt címezel be, amit akarsz. Tehát teljesen függetlenül működnek egymástól, fölfoghatjuk igen plusz kijáratként, és hogyha így szeretnéd használni, igen, egy Y kábellal vagy valamivel tovább tudsz fűzni dolgokat, így igen, ez igaz, igen.
Tehát a kérdés az volt, hogy ugye a Summa gomb a main out-on, hogyha mondjuk 7.1.4 vagy bármilyen más immerzív konfigurációban hallgatunk le, akkor mit fog csinálni? Igen, akkor összehúzza az egészet egy csőmonóra. Igen, tehát konkrétan erről van szó. Mert ugye nyilván ugye a többféle hangfal maga alkotja a sztereót, tehát ugye más megoldás nincs is ebben a formában. Mindenhonnan ugyanaz fog jönni, hívjuk inkább teljesen egyszerű megoldásába. Tehát nem az LCR centeré fog csak hirtelen, és minden más mutolódik, hanem az történik, hogy mindenhonnan ugyanaz fog körbejönni, tehát nem lesz körbedobálva a megfelelő szerepek szerint a hangfalakban a jel, hanem mindenhonnan ugyanaz az egy szállt center fog szólni. Igen. Nos, ha nincs több kérdés, akkor nagyon szépen köszönöm. A Blue Sound az Apogee magyarországi hivatalos disztribútora. Az ő standjukon itt a pulcsimogatón meg tudjátok tekinteni a Symphony Studiót, egy 8x16-os modell van kiállítva, és ott még ugyanúgy feltehettek majd kérdéseket is. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, offline és online. További jó pulcsimogatózást. Sziasztok!
1, 2.
képviselete képviselője, mert nem egy személy képviselő a ChemSys Magyarországon, és először egy kis töriórát tartunk, megint csak, mint tavaly, aki volt, hogy a ChemSys önmagában már nem csak egy cég, hanem egy cégcsoport része, és ő a Chauvet-hoz tartozik. Nem szeretem ezt a mikrofont, mert figyelnem kell rá. Az alapítója a Chauvet család, és innentől át is adom a Daninak a szót, és akkor majd ő elmondja az összes többit. Sziasztok, Török Dániel vagyok a Chromasound-tól. A feladatkörömbe tartozik a Chauvet disztribúciója, ezért a cég történetének néhány lényegesebb állomásáról fogok beszélni. Ahogy a DM mutatja, 90-ben alapította Albert és Benelis Chauvet. Eredetileg disztribúciós cégnek indult, és csak később kezdtek el lámpák gyártásával foglalkozni. Így egy nagyobb ugrással 2005-ben lyukadunk ki, ekkor jelent meg a Colorado 3, ami a cég első Bosch lámpája volt. 2008-ban indult a Illuminarc, ami kifejezetten az építészeti világítás területét célozta meg, és a külön érdekessége, hogy az Eiffel-torony 120. évfordulóján ezzel vezérelték az épület világítását. 2010-ben ketté válik a brand professional és DJ szekciókra, ezzel egy szakadékot képezve a felhasználási területre. 2017-ben vásárolják fel a ChemSys-t, majd 21-ben a KinoFlow-t, ami kifejezetten a filmezés területén történő világítással foglalkozik. Illetve idén megvásárolták a Lightgear-t is. Ennek következménye lesz majd későbbiekben a Chauvet Cinema Group. Ez még egy kialakulóban lévő ág. A Lightgear-t és a KinoFlow-t öleli föl, és a cég szeretne tovább terjeszkedni a filmes iparág felé. Itt pedig láthatjátok a Chauvet-hoz tartozó összes kis brandet, és most visszaadom a szót Tominak. Köszönöm. Itt látjuk a térképen, hogy hány helyen találhatunk Chauvet irodát. A központ az Floridában található, ott lakik Albert Chauvet is, a felesége is, és az egész család. Tavalyi évben született meg egy Las Vegas-i központ a filmipar és a szórakoztatóipar miatt, és a KinoFlow miatt van Los Angelesben még egy központ. A belga Brüsszel melletti iroda a legnagyobb európai iroda, itt van az európai központ, emellett a Chauvet UK és a ChemSys a két angol disztribútor és gyártócég. Ugyanilyen fontos már a német és a francia alcég is, ugye ezek ugyanúgy terjeszkednek és vásárol fel több kis céget, vagy disztribútorok már a saját országukban, vagy a régiókban. Akkor újra a Dani a szó, csak itt elfelejtette, hogy ő még jöjjön. Szóval itt van egy pár Chauvet termék, aztán jövök én. Bocsánat, eltévedtem. Igen, szóval a 2025-ös újdonságaink röviden a Strike V, a Maverick Storm 1 Flex, illetve a Maverick Storm 3 Beamwash, ezek mind IP-védett lámpák, tavasztól elérhetőek, lehet érdeklődni, és szívesen válaszolok bármilyen kérdésre előadás után. Jó, most már tényleg én jövök. Köszönöm a türelmet. Oké, a ChemSys-ről, South Anthony a cég, ott lakik is a tervezője a fényvezérlőknek, és ott található a cég most már a 3. vagy 4. új telephelyén. Ami érdekes, és Southamptonban innen futott ki a Titanic, itt született Benny Hill és Craig David, úgyhogy ezen kívül nem sok érdekesség van a városban, jó hideg van is, tengerpart, ami halszogot áraszt. Na szóval cég neve, Chameleon Systems, innen kapta a ChemSys nevet, nem ChemSys, meg nem Csempe, hanem ChemSys. Akkor a Chauvet Group része, vannak alapvető filozófiák, később ezeket be fogom mutatni. A két alapító, Chris Kennedy, aki a szoftver tervezője, és George McDuff, aki a hardvereket tervezte. Most már éppen nyugdíjba megy, és most már a Chauvet Group tagjai tervezik az új hardvereket részben. A QuickView termék az már teljesen Chauvet Grouphoz tartozó.
Oké, akkor szoftverek. Magic U szoftver, ez a legelterjedtebb, hogyha valakinek van Magic DMX-e, vagy használ bármilyen online szoftvert, akkor általában ezt szokta használni. Ez több részből áll, van egy 3D megjelenítője, a Magic Quiz, van egy pixel mappeléssel foglalkozó része, ami a Magic HD, ami tud egyben média szerver is lenni, és vannak még több alrendszerek, mint a Magic U szoftver, mint fényvezérlő szoftver. Alkalmazhatjuk Windows, Apple és Linux környezetben is ezeket a szoftvereket. Lehetőleg nagyobb biztonsággal nem vettük észre ebben eltérést. Szóval Magic HD Media Player, videólejátszó eszköz, és a Magic U szoftveren belül ez felel a pixel mappingért. Van a Magic Quiz Visualizer, ami egy 3D-s megjelenítő, valamint a pultnak most már segít nyomonkövetésben, PosiFlash trackingben, bármi egyébben, tehát a szerves része lett a fényvezérlőnek, nem lehet kikerülni nagyon. És van a Magic Q Remote alkalmazás, ami használhatsz Apple vagy Android termékkel is, vagy a PC-dről, és onnan tudod távvezérelni az eszközeidet, amire szükséged van éppen. Oké. Alapvetően a Magic U egy turné és gyors felhasználású eszköznek született. Ehhez szükséges dolgok, hogyha van egy alap showfile-om, akkor tudjak eszközt cserélni egyik terméket a másikra, hogy ha turnézom egyik napról a másikra, akkor lássam, hogy ezt biztonságosan tudjam tenni. Ez az kell, hogy ki tudjam cserélni az eszközeimet. Bocsánat, csak így trafkodok. Szóval, hogyha bármilyen vosom van az alapshowfile-ommal, ki tudom cserélni egy másik vosra, és tovább tudom használni a showfile-omat. Klónozás, hogyha nincs elég eszközöm a showfile-omban, vagy egyéb más dolgot ki kell szolgáljak, akkor tudok még klónozni eszközt a meglévő showfile-omba. Patch korrekció, patch offsetting, ugye egyfajta lámpára megírtam a pozícióimat, és a következő kicserélt lámpám nem ugyanúgy fordul, nem abba az irányba, ki tudom korrekciózni ezt a pen tilt inverzel, valamint tudok offsetelni és pozíciót bármelyik irányba, pent és tiltet is, vagy át is tudom fordítani az egész villát. Ami speciálisan ChemSys találmány, az a csoport és paletta effektek. Itt az a lényeg, hogy nem egy fixture-re iránymutatóan határozzuk meg a jeleimet, vagy az effektjeimet, hanem csoportokra vonatkozik. Ha a csoportban kicserélem a lámpáimat egy másik fajta eszközre, akkor arra a lámpára lesz igaz az információ, és nem a régebbire. Ezt később, ha akarjátok, lehet meg is tudjuk mutatni a Tomékkal, és ki lehet próbálni még, amíg valaki ráér. Alapvetően most már minden fényvezérlő muszáj, hogy hálózati hozzáférési lehetőséggel rendelkezzen, mivel hogy a legtöbb mai protokoll az már hálózat alapú. Ezért nyilván a ChemSys is ebben próbál utat törni és kitalálni saját protokollokat, vagy használni az ipari standardeket. Pixel mapping beszéltünk, pixel alapú videókat lehet alkalmazni lámpákra is, vagy bármilyen más pozíciókra, színekre, fényerőkre, bármi egyébre. Az első menüpont most nem igaz, de ez már később beszélek. Alapvetően a Magic U szoftverben, hogyha laptopra fel van telepítve, akkor 64 univerzum ki is jön, Artneten, vagy SHC-en lehet... Bocsánat. Szóval vagy Artneten, vagy SHC-en segítségével tudunk hozni kijáratokat a pultból. Hogyha van egy Magic DMX-ünk, a USB-n egyet tudunk kihozni, az csak az első kijárat lesz, semmelyik másik. Amúgy Artneten bármikor bármennyi kijáratot használtunk ebből a 64-ből. Hogyha van pultunk, akkor ugye ott vannak limitek a hardwarehez képest, de arra később beszélünk a pultoknál. A paraméter összefügg ugye a kijáratok számával, semmi meglepetés nincs ebbe, és a maximális eszköz is nyilván összefügg, mert hogyha van 131.072 egycsatornás dimmerem, akkor fel tudom tenni egy fényvezérlőre. 5000 jelet tudok tárolni egy showban, 2000 jellistát, 4096 palettát, 5000 csoportot, és a Winchesterem határozza meg a showfile-aim számát. Egy időben 50 média szervert tudok használni, ami CITP streamen vissza is tud adni nekem képet. Ezért van limit benne, mert lefoglalom a hálózatomat.
Magának a Magic View szoftvernek 3 módja van. Van egy demo mód, hogyha bekapcsolom, ezt fogjuk írni a bal felső sorban a fejlécen. Ebben az esetben tudom használni a Magic DMX-emet, tudok használni egy TenScreen Gateway nevű eszközt, és azzal együtt tudok ilyen gombsorokat vezérelni, és tudom használni a Genetics termékeket. Tudok programozni, 61 univerzum kijön, van Magic DMX és van RDM-em, hogyha véletlenül lámpát kell RDM-en mondjuk átállítsak másik módba, izzóját bekapcsolni, ventilátorát, bármi egyéb. Ez a demo mód. Van a Reduce mód, ez már kicsivel többet tud, itt már van távirányításom például, teljes képernyős módon tudom használni a szoftveremet, tudok automatizálni playbackeket vagy jeleket, webkiszolgálóm van, vagy hozzá tudok csatlakoztatni egyéb távirányító eszközöket, gombsorokat. Ezekkel az eszközökkel, amik itt fel vannak sorolva, ezekkel lehet használni ezeket a módokat. Unlock mód, ez olyan, mint hogyha pultot használnék igazából. Bármilyen kompakt eszköz, hogy rádugok a szoftveremre, akkor tudom használni ebben a módban a pultot, akkor már van MIDI-m és OSC-m, timecode-om nincs, az egy külön eszköz, és a MIDI CC van, tehát nem a MIDI Note. És tudok timecode-ot úgy használni, hogy Arteten keresztül. Hogyha van hozzá egy konverterem, ott lehet vásárolni több cégtől, és akkor tudom ezeket használni. Van hangvezérlésem, tudok rádugni hangkártyát, van a saját hangkártyája a laptopnak, azt is bármi egyebet. Itt vagy hardware kulcsot használok, mint a Recommand Dongle, vagy Genetics 5-öt, vagy a fölötti nagyobb eszközt, vagy pultot. QuickView szoftver, röviden a fűtős bácsis pultnak hívjuk, ez az egyszerűsített Magic View, ugyanúgy Magic View head fájlokkal foglalkozik, ez a pult is, hasonló programozási metódusa, le van egyszerűsítve ahhoz, hogy egy átlag felhasználó mondjuk egy művelési házban vagy kisebb rendezvényteremben tudja használni, és akkor Tani beszéli erről egy kicsit többet. Igen, szóval az alapvető koncepciót gyorsan és egyszerűen tudjunk összerakni fénysókat. Ebben segítségünkre van a QuickView Designer, tudunk konzolt is használni, ebből 3 fajta van, 3 méret, és a Remote App, amivel a pultra tudunk csatlakozni Wi-Fi segítségével. Itt láthatóak a konzolok, amikről már is mondok néhány szót. A legkisebb konzolunk a QuickView 10-es, egy DMX-et tud Artneten vagy fizikai DMX-en kiadni magából. Van egy 9,7 incses multitouch kijelzője, van 3 playback fadere, erre tudunk Q-stackeket, vagy akár egy AB húzót programozni színházi üzemmódban. A 20 faderen pedig Fixture Group és Q módok vannak. Ettől nagyobb a 2 univerzumos QuickView 20. A 20 multifunkciós fader ugyanúgy Fixture Group és Q módra oszlik. Van itt már 10 playback faderünk, ahova szintén tehetünk chasereket, effekteket, akár egy AB húzót. A kijelzője megegyezik a kis testvérével. Van dedikált Grandmaster faderünk, és Artneten vagy fizikailag is ki tudunk adni 2 DMX univerzumot, és konzolban még egy verziónk van, a QuickView 30. Ő már 4 DMX univerzumot támogat, szintén van dedikált Grandmaster fadere, a touchscreen az megegyezik az előző 2 verzióval, illetve a playback faderek száma is, de itt már 40 multifunkciós fixture faderünk van. Azon túl van a QuickView rackünk, ami gyakorlatilag Pepitában tudja az előző pultok összes funkcióját.
ellenben fizikailag csak 10 gombunk van, amin gyorsan elérhetünk különböző jeleneteket. RDM-kompatibilis 5-pines DMX csatlakozók vannak a rekken. A Tensin portot támogatja, és akár 40 tenskint tudunk elérni. Ideális lehet épületvilágítási rendszerekhez, vagy installációkhoz. És az család utolsó tagja, a QuickQ DIN, DMX-et támogatja, RDM-kompatibilis, ugyanúgy használható Tensin porttal, és szintén megfelelő választás lehet installációkhoz és épületvilágításhoz. Köszönöm. Akkor nincs több csere mostantól. A Magic U Compact szériával kezdjük. A legkisebb tagja a régen úgynevezett Mini-Wing, most már Mini Connect-nek hívják. Ezzel egy DMX kijárat van fizikailag, USB-n kell csak csatlakoztatni egy laptophoz, és így van 10 playback, meg egy Grandmasterem, kisebb rendezvényekre, klubokba, teljesen megfelelő eszköz. Nem tudom, hogy van-e valamilyen kérdés erről. Nincs. Szuper. Compact Connect szerintem jelenleg az ország legnépszerűbb eszköze, nem csak Magic U szériában, hanem fényvezérlő szériában. Nagyon sokan használják klubokban, kisebb cégeknél, rentált cégeknél, szórakozó helyeken, bárhol máshol. 2 fizikai DMX kijárata van, Arteten ugyanúgy 64 fel lehet bővíteni, megfelelő hardware-rel akkor a kijelzőt teszek hozzá, amelyekkor ezt szeretnék, és szerintem az egyik legpraktikusabb eszköz, ami létezik. Én nagyon szeretem, nekem is van egy sajátom, ezzel járok én is turnézni. Hogyha valaki jár Péter Fibori koncertre, akkor meg tudja nézni. Szóval van rajta egy USB hub, hogyha rá kell dugni pendrive-ot, egyéb eszközöket, vagy bármi egyéb, akkor tudjuk használni. Az első teljesen kompakt pult a kompakt szériában, az az MQ50, ez nem kell semmilyen PC vagy bármi egyéb, az egy teljesen önálló létező eszköz. 8 DMX hiátig lehet bővíteni, 4 fizikai van rajta, és teljesen megfelel az előző szériában, vagy előző PC Wingnek, ugyanaz a szoftvert használja, csak benne van a szoftver, nyilván van egy szép érintőkijelzője, egy 10,1 szolos, és teljesen jól lehet használni egy ilyen nagyobb rendezvényekre, vagy hogyha nem akarunk magunkkal szipálni PC-t, laptopot, bármi egyebet, akkor tökéletes eszköz. Van egy nagyobbik testvére, ami több kijáratot tud, ezzel ugyanúgy néz ki, mint az MQ50, az az MQ70. 24 DMX hiátig lehet alapvetően bővíteni Arteten, egy hardware kulccsal lehet 48-ig, a hardware maga képesre, hogyha szükséges, de szerintem 24-jel el van bárki, aki azt akarja használni, és minden más paraméterben megegyezik. Annyi van még, hogy ő tud már timecode-ot is kezelni még pluszban. Mind a 2 szériában benne van a beépített Wi-Fi antenna, így tudsz remote-tal automatikusan hozzá kapcsolódni, nem kell hozzá router, vagy semmilyen más AP, vagy bármilyen eszköz, mert van benne saját. Magic U-rek. Itt is van rekverzió, automatizáláshoz, olyan rendezvényhelyszínre, ahol nincs szükség potméterre, vagy bármilyen konzolra. 10 nyomógomb van rajta, amit el tudok képet indítani, de remote-tal tudok ugyanúgy féderekkel, vagy bármivel, egy laptoppal, vagy egy iPad-del hozzáférni, és tudok új rendezvényt vezérelni, nem kell fényvezérőt kiraknom valamelyik sarokba, vagy bárhova egyéb helyre, és akkor így elkerülöm mondjuk egy céges rendezvény azt, hogy a technikus nézze a vendég, ami szerintem tök fontos lehet. Ennek van egy kis tesója, ugyanúgy egy DIN verzió, amit, hogyha épületgépészetbe beszerelünk egy szekrénybe, akkor senki sem veszi észre, hogy ott van egy fényvezér. És végre van MQ Compact Wing, ami az Extra Wingnek az új tesója, vagy az utódja. LDI 2024 óta létező termék, áprilistól kapható az országunkban is, addig elkészül az összes gyártósorról lekerült eszköz most jelenleg. Van 10 playback fader rajta, ami fader, és van felette még 10 playback gomb, érintőképernyős a felülete, ott tudok gyorsan elvezni dolgokat, rákattintani a select gombok helyett, és látom az összes információt, ami egy jelhez szükséges. A Stadium Series következik, ez a legnagyobb termékcsaládja, vagy a legmagasabb szintű termékcsaládja a gyártónak.
A Stadium Connect az a PC Wing-nek a motoros féderes verziója, nagyjából hasonlóan néz ki, csak fekete és kicsit szélesebb, másik fajta potméter család van benne, talán egy fokkal megbízhatóbb, vagy kellemesebb vele dolgozni, és hasonló paraméterekkel rendelkezik, ez egy Stadium eszköz, csak nincs hozzá monitor, és ugyanúgy kell hozzá egy számítógép. A 250-es, a Stadium Connect monitorral nagyjából is benne van az összes attribútum, ami szükséges fényvezérlőhöz. Elég nagy monitor van hozzá, kényelmesen lehessen dolgozni, elég 64 kijáratot tud kezelni szintén, mint egy PC verzió, és szerintem most már elég népszerű lett a nagyobb koncertzenekaroknál, és elég sokan használják. Van így egy demo darab bent a kiállítótérben, vagy ha akarjátok nézni. Ennek van most már nem a legnagyobb tesója, mert van egy nagyobb, az MQ500, ami kétszer annyi féderrel rendelkezik, 256 DMX kijáratot tud kezelni, tud belülről médiaszerveket kezelni, PosiFlex pozíciós szervereket, bármi egyéb, és elég nagy monitorok vannak hozzá, hogy kényelmesen tudjunk dolgozni. Benne van a Visualizer a belsejében, nem kell külső számítógépet használni hozzá, tehát benne van minden, amit a Magic U termékcsalád nyújt igazából. És ennek van egy nagyobb tesója, az MQ500M Plus, az pirossal látszódik, próbáltam így kiemelni, ami 400 kijárattal rendelkezik, ennyivel tud igazából többet. Kicsivel nagyobb a hardware. Későbbi fejlesztések majd még következnek benne, és nagyjából ennyi. Ehhez is tartozik Wing, hogy a kiegészítő eszközre van, még szükség, nincs elég potméterem, kijáratom, akkor még 4 fizikai kijáratot tud kezelni, és van még 15 encoderem és 15 féderem hozzá. És akkor elérkeztünk egy kicsit az unalmasabbik részén, nem fényvezérlő, hanem kiegészítő perifériáról van szó. A Camsys elkezdett egy Genetics néven gyártani kiegészítőket, mint Ethernet switchek, nódok, és mindenféle ehhez tartozó kiegészítő, mint fali konzolok, vagy fali wallplate-ek, bármi egyéb. Ezek így ilyen átmenő perifériák lámpák felé, vagy éppen a másik irányba. Ami tudni érdemes, minden nód tud Artnetet és SAC-en, tehát nem csak Camsys-szel, bármilyen más eszközzel is használható. A switchek is ugyanígy, tehát ez egy unmanaged switchről van szó, akár hanghoz is tudom használni, hogyha szükséges, bármi egyéb. Nincs megkötés ebben a Magic U részéről. Ami érdekesség a switcheknél is, meg a nódoknál is, meg a DMX splittereknél is, hogy van benne fallback control, hogyha egyik ágon elveszítem a jelet, akkor a másikon tudok egy backup vonalat húzni, és átkapcsol automatikusan, hogyha elveszíti a jelet például, vagy bármi egyéb. Tudok merge-ölni több pultból is jelet a nódon keresztül, 2 Ethernet csatlakozóval, mindegyiken a nagyobb szériából, és hogyha 2 helyről kell kapjon információt, akkor mind a 2 tudom egyszerre kezelni. A Tenskin Wallplate segítségével pedig tudok akár jelet triggerelni is, és pult nélkül tudom használni az eszközt. Na, így. A nódokat tudom konfigurálni a Magic U pultomról, vagy Magic U szoftverből, QuickU-ból sajnos nem, és nem is lesz rá lehetőség később sem. Adatvesztés megelőzésére van több mód, vagy tartja a jelet, vagy nem enged ki semmit, vagy az egyes képet be tudom adni például, hogyha van egy egyes kép megírva, hogy mit lehet, hogy akkor, hogyha a pultból elveszítem a jelemet, vagy egy tartalék jelen például. Szinkronizálja a frame rate-eket a több nód egymással, ami tök fontos lehet, hogyha nagyobb sorról van szó, és nem fog elcsúszni a jelen például, hogyha egy puskásos koncertet csinálok. A legnagyobb terméke a Genetics 10, GN10, ami egy 10 csatornás nód, és van benne egy timecode konverter a hátulján még. Tehát, hogyha a színpadon van a timecode forrásom, akkor nem kell kiküldenem valahogy a keverőállásban, hanem a nód maga tudja fogadni, és ő kiküldi 10 csatornán a pult felé. Jelenleg a pult, a Magic U szoftver 10 timecode-ot tud egyszerre fogadni, amit a nódok tudnak merge-ölni, és maga a hálózat. Tud lenni LTC módban, tud lenni MIDI eszköz, tud RDM-et kezelni, van ott egy USB-C port a managementhez, és hozzá lehet csatlakoztatni, hát ugyanúgy egy 10 nyomógombos ilyen képváltó palát. Egyel kisebb bocsánat, ebből most már van Phoenix és R irányú csatlakozós verzió és az installációs
cégeknek például, hogyha épületbe kerül, hogy ne tudjon könnyen kihúzódni, vagy olcsóbb megoldásra az XLR helyett. A GN5 az egy 5 csatornás verzió, ugyanebből picit kevesebbet tud, azon kívül is, hogy 5 csatorna van rajta, mert nem tud annyi szolgáltatást, mint a nagyobb testvére, de van webszervere, ugyanúgy távolról elérhető akár online is, hogyha távolról akarok programozni, nem a helyszínen, vagy bármi egyéb. Ugyanúgy tud timecode-ot közvetíteni és küldeni is, meg fogadni is, és ugyanúgy van rajta Tenskin port is. És a legkisebb tag a 2-es verzió, poén működik, nem kell hozzá még táv sem, hogyha olyan helyen vagyok, és két univerzum kijön belőle. Igazából ez a B széria helyetti termék lett, ami össze lett vonva egy nódba. Ebből vannak fali verziók, az európai szabványnak megfelelő szerelődobozokba be lehet szerelni. Ez egy 2 csatornás Artnet nód. Igazából, amiből van papás, meg mamás verzió, és akkor az, hogy mire van szükségünk, menedzselhető, hogy mit akarok csinálni a kijárattal vagy a bejárattal éppen, külön-külön, és nincs több információmról. Van fekete-fehér színben is. Vagy egyedi kérésre lehet festettet is küldeni. Van egy Genetics Tenskin Store, ez egy DMX recorder és egy lejátszó eszköz egyben. Az egy DMX bejáratán fel tudom venni a jeleimet, és utána később le tudom játszani egy Tenskin port segítségével, a nyomógombokkal. Vagy van rajta egy indító gomb is, amivel az első jelet el tudom indítani az első screen-t. Igazából ez egy nagyon milyen basic eszköz. Ez a Tenskin wallplate, amiről már korábban beszéltünk többször, van fekete és fehér színben, ugyanúgy 10 nyomógomb, igazából, amin PoE az áramot, és katott kábelen triggereli a megfelelő eszközömet, ami van a másik végén. Vagy egy Magic Q pult, vagy egy Node, vagy egy Tenskin player, vagy bármi egyéb eszköz. És van az új verzió ezeknek, ő a 8-szoros kijelző és egy 4-szoros kijelző, ami a nyomógombok helyett érintő képernyőn látom, és én tudom menedzselni, hogy mit akarunk látni ezen a képernyőn, és ugyanúgy tudom triggerelni a meglévő eszközeimet. Az lehet TweetU, Magic-U eszköz is, vagy Genetics eszköz is. Itt látom, hogy a Magic-U módban tudja a legtöbbet, tudok egyedi hátteret, logót betenni, akár 50 zónát, a többi meg nagyjából mindegy. Ja nem, a zóna nincs. Jeleneteket tudok felvenni, taskineket, el tudom rendezni a gombjaimat, bármi egyéb. QuickU módban csak lejátszani tudok, meg egy alap ilyen basic módja van, Geneticsben meg kb. Ugyanaz, mint a QuickU-ban, egy picit kevesebb zónával, egyel pontosabban. Bármilyen kérdés. Programozásról direkt nem beszéltem, mert lent a kiállítótérben lehet programozásról beszélni. Ha valakinek van kérdése a programozással kapcsolatban, akkor meg felteheti most is. Akkor maradt a kacsa. Ja, kacsa. Idén már van fekete is. Majd, ha valaki vesz Stadium pultot, mint ott ülő kollégánk, akkor lesz fekete kacsája, a sárga kacsa jár a Magic Q pultokhoz, és lesz még idén egy rocker, meg egy punk kacsánk is, egy fehér, meg egy piros. Köszönöm szépen a figyelmet!